Szeretettel köszöntünk mindenkit a mai estén, és el is kezdjük ezt az izgalmas témát. Az a szerencse a Vedanta Sutra témáival, hogy bárhol és bármikor meg lehet kezdeni, hiszen a végtelenről szól. Úgyhogy a mai estének választottunk egy nagyon is realista címet, amint látjátok is, a Brahman nem részrehajló és nem kegyetlen. Ugyanakkor egy kicsit távolabbról kezdjük a témát, méghozzá úgy, hogy egy természetes létformában nyugaton élő ember hogyan tud kibújni a megszokott európai vagy nyugati típusú konvenciókból, és hogyan lehet teljesen másként közelíteni a filozófiához, ezáltal derült harmóniát, egyensúlyt és boldogságot elérni. Ehhez kérném szépen a következő képet, és nem is vesztegetjük az időt. És ígérem nektek, hogy egyre mélyebbre haladunk, majd figyelem, hogy mennyire követhető a téma, de nagyon szeretném, ha úgy érne véget a mai este, hogyha több egyszerre reális és megvágyható összefüggést föl tudnánk tárni a Vedanta Sutrák alapján. Ugye tudjátok, emlékeztek rá, hogy a Vedanta Sutrában az a nehézség, hogy valójában tanári kézikönyv, hiszen epigrammikus rövidségű egy-egy sorral magyaráz meg rendkívül bonyolult témákat. Tehát egy-egy ilyen estén eddig legjobb esetben 2-3 sort tudtunk végigvenni, és éppen nevetem, hogy bőven nyugdíjas leszek, mire a végére érünk, mert ugye mi 500 sort végig beszélünk ebben a tempóban, viszont meg fogunk világosodni, mert ez a könyv célja. Tehát, amint látjátok, választottam egy idézetet, Henry Adams néven írt egy híres amerikai filozófus történész, meglehetősen kiábrándult volt, és a filozófiát illetően volt egy elhíresült mondás, ami így hangzott: a filozófia nem más, mint értelmetlen kérdések felvetése megoldhatatlan problémákról. Hát azért választottam ezt a mondatot, mert körülbelül itt is tart az európai gondolkodás, aki a kicsit az én korosztályom, és még ifjúkorában lelkesedett így egzisztencializmus, meg a ilyen átmeneti modern keresztény gondolkodók, mint törekvései, stb. Mind-mind megérkeztek odáig, hogy nem csak, hogy nem találták meg a választ, de a társadalmukat sem tudták megvédeni attól, ami aztán a mi századunkra, ugye így a 21-re bekövetkezett. Nos, ha viszont kérném szépen a következő képet, megnézzük, hogy valójában mit jelentett a filozófia, akkor okunk van feltételezni, hogy visszatérhetnénk ehhez a gondolkodási módhoz, hiszen a filozófia két szóból tevődik össze az ókori görög filozófia hajnalán, a filó és a szófia szavakból, ami ugye egyszerűen azt jelenti, hogy a filozófia szeretete, vagyis a gondolkodás szeretete, ha szó szerint lefordítjuk a két szó összevonásából keletkező fogalmat. Tehát a tudás szeretete, a gondolkodás szeretete, nem pedig egy spekulatív, kétségbe esett töprengés. Tehát alapvetően más a hozzáállás a dologhoz, amikor egyre távolabb és távolabb haladunk vissza az időben. Ugyanakkor, ha már ennél a távoli szónál vagy fogalomnál járunk, és szándékosan használjuk az európai, egyáltalán nem kidobandó gondolkodásmódunkat, tehát szemben a divatos irányzatokkal egyáltalán nem baj, hogy európaiak vagyunk és kőkeményen akarjuk használni a logikánkat, mert ha a transzcendencia nem tud érthető választ adni, akkor az nem is az. Nem tudom, hogy érthető, amire gondolok. Tehát ha nem merjük megkockáztatni, hogy az értelmünk is megnyugszik, vagy megelégedettséget ér el a Vedanta filozófiájának befogadásakor, akkor azt jelenti, hogy ő maga is csak egy vallás. Igaz? Mert a vallás nem szereti megkockáztatni, hogy értelmileg próbára bocsássuk. Másról van szó. Hát ha egyelőre nyugati emberként gondolkodunk, akkor arra jövünk rá, hogy elkezdünk gondolkodni azon teljes joggal, ugye a gondolkodás szeretete. De mit jelent az, hogy szeretet? Tehát egyből felmerül az emberben logikusan, hogy ez nagyon távoli fogalom. Ha itt most lenne időnk és mindenki csak egy mondatot rászánna, hogy szerintem mit jelent a szeretet tapasztalata vagy filozófiai alapján, biztos volna hasonlóság. De egy dologban közös nevezőt érnénk el, nagyon általános fogalomhoz jutnánk. Tehát ez lebeg a levegőben. Ha továbbra is európai módon használjuk az eszünket, akkor pedig föl kell tenni a kérdést, de mit jelent teljes tudás birtokában lenni? Hát európai gondolkodó könyv nélkül körülbelül azt fogalmazná meg, hogy minden élőről és élettelenről abszolút tudással bírni. Ez is túlságosan távoli, mert egyikünk sem rendelkezik első ránézésre abszolút vagy teljes tudással. Még a legkomolyabb tudósok, divatosan mondhatnánk Einstein vagy a kvantumfizikusok is, attól lettek szerények, hogy arra döbbentek rá, hogy mennyi mindent nem tudnak. És ezt tiszteljük is bennük. Tehát nagyon érdekes helyzet, hogy nyugati típusú filozófus vagy, akkor valami hiányzik az életedből, és nem jössz rá magadtól, hogy mi. Ezért kell kicsit keleti típusú filozófusnak is lenni.
Nagyon érdekes. Tudnék, tényleg el kell fogadni ezt a kérdést, hogy hiányos a koncepciónk arról, mi az, hogy szeretet, és csak egy sóvárgás szintjén fogadhatjuk be azt a vágyat, hogy teljes tudással rendelkezni. Márpedig klasszikusan a filozófia ezt a két célt tűzte ki maga elé, egy olyan tudomány vagy tudás birtokában lenni, ami leírja az abszolútat, és ennek hatására elérni a boldogságot, aminek a megnyilvánult pszichológiája a szeretet. És onnan lehet tudni, hogy valaki tényleg elérte az üdvösséget, vagy most, ahogy mondjuk, boldogságot, hogy természetesen adódóan ugye a gondolataiban, a szavaiban és a tetteiben egy egyetemes, elvtelen, elvárás nélküli szeretet nyilvánul meg. Szerintem ez nem olyan bonyolult. Ezt kéne sugározza az az ember, aki a filozófia felső szintű megvalósításával rendelkezik, igaz? Tehát az ember azt gondolná, hogy ezt elvárhatja. Ehelyett mindig ez a mondat jut eszembe, hogy a filozófia nem más, mint értelmetlen kérdések felvetése megoldatlan problémákról. Ugye itt tartunk most. Nos, arról szeretnék beszámolni nektek, hogy a Vedanta Sutrában lépésről lépésre bemutatott szeretet nem absztrakt, nem elvont és nem megvalósíthatatlan, tehát az egyik kiábrándultságunk azonnal meg fog szűnni, ahogy a szeretet miben létét megírjuk, vagy megírjuk, és nagyon érdekes, hogy a mindenséget leíró tudás is életre kell bennünk, egyszerűen azért, mert lépésről lépése megvalósítható. Más szóval, sem a szeretet, sem a tudás nem marad elméleti. Ezért merték elnevezni így ezt a könyvet, hogy Vedanta, vagyis hogy a tudás vége. Hiszen emlékeztek, a maga a Veda szó, ami a legősibb szanszkrit nyelvű forrása az indiai nézőpontokat tartalmazó tudománynak, szó szerint is ismeretet vagy tudást jelent. Hogy a Vedanta az pedig ennek a tudásnak a végét, de ez azt feltételezi, hogy meg tudjuk valósítani, tehát a miben léte a miénk lesz. Jöjjön a következő kép. Mi a problémája a nyugati gondolkodásnak? Dacára, hogy igen fejlett értelmet ért el, bizonyos szempontból fejlettebbet, mint az ázsiai országok lakosok, most próbálnak visszaemelkedni, vagy eljutni arra a síkra, Kína meg India, ahol a nyugat már egy 100 éve képes gondolkodni, ezt el kell ismerni. Sőt, bizonyos fokú naivitás is jellemezte az ázsiai népeket a közelmúltig, amit most hihetetlen tempóban vetkőznek le. Őszintén szólva kitanulták a fehér ember pragmatikus, expanzív, őszintén szólva profitra törekvő módszerét, és hozzáteszik a keret hihetetlenül kifinomult, érzékeny benső tudását, semmi esélyünk. Tehát Indiába járva semmi esély Kínával vagy Indiával szemben most nagyon pontosan hihetetlen őstudást tettnek hozzá rendkívüli revans vágyjal, óriási műveltségi fölényt, csak Japán, Kína meg India kifigyelte, mit csinált az elmúlt 150 évben vele a fehér ember. Ha nem kapunk az eszünkhöz, óriási revansot vesznek a világon, közben mosolyognak. Minden keleti nép hajlong, összerakja a kezét, füligér a szája, csak azt nem tudod, mire gondol, és hihetetlen következetességgel megy a célja felé. Szóval nagyon érdekes a helyzet. Mi magyarok különleges szituációban vagyunk, mivel nem magunkat akarom így dicsérni, rendkívüli affinitásunk van a keleti filozófia megvalósítására. Mindig is érdekelt bennünket, és rendkívüli személyiségek születtek a magyar kultúrában. A Körösit mindenki ismeri, de annyi mindenkit sorolhatnánk Vámbéritól keresztve. Rengetegen emelték magasra a keleti filozófia zászlaját, vagy hozták közel az emberekhez. Tehát ezt a nézőpontot követve felfegyverkezhetünk azzal, hogy ugye az európai népek között élve életet tudjuk kelteni magunkban a mindig is működő keleti érzékenységet vagy gondolkodásmódot. Nos, ha visszatérünk a zord vagy száraz filozófiai tényekre, azért vetítjük ezt a képet, ugye ez az Ószövetségi Biblia vége, ha valaki ráismert a mondatra. Tehát a proféták könyve nem talál választ az élet kérdéseire, ezért van csődben az egész nyugati kultúra, és azzal ér véget az Ószövetség, hogy minden hiába valóság. Most nem akarom idézni a hosszú verszakokat. Ennek az az oka, hogy bár fejlett értelemmel keresi a nyugati ember is, ugye mindenki tudja, hogy mi a zsidó-keresztény kultúrkört preferáljuk, minden erről szól nyugaton, kivéve az Unióban, aki még ezt se tudja vállalni, ha megfigyeljük. Tehát röviden és tömören az a probléma, hogy ez a fajta gondolkodás a valóság visszatükröződését elemzi. Nagyon érdekes a terem, ezen nevettünk, hogy ott van egy tükör. Tehát tulajdonképpen minden úgy van, csak fordítva. Tehát a nyugati gondolkodás és a belőle származó tudomány és az egész életfelfogás, ezt úgy hívjuk, hogy vritti Indiában, hogy elmemódosulatokat, visszatükröződéseket, majdnem igazságokat tükröz. Ennek az eredménye, hogy egy nagyon furcsa, kiábrándult konklúzióra jutott, aminek az a lényege egy mondatban, hogy nincs más értelme az ember életnek, csak az érzékkielégítés.
akármilyen idősek vagyunk most a teremben, bármilyen generációhoz tartozunk, megnézhetjük, hogy minden generáció nevelése vagy iskolázása ezt az egyetlen cél tartalmazza, hogy hogyan halmozzunk fel anyagi javakat az élvezetre. Nem akarok közhelyeket mondani, ezt mindenki tudja, de filozófiailag le kell szögezni, hogy ez mekkora baklövés, hogy az áldott ember életet arra beállítani, hogy semmilyen más küldetése vagy célja nincsen, mint hogy az érzékeit boldoggá tegye. Ennek rendkívüli következménye, hogy úgy van hangolva az emberi test, hogy az érzékeink nem alkalmasak csak egy egységnyi kép befogadására. Például most filozófia helyett hirtelen habos dobostortát meg egyebeket osztogatnak, és tegyük fel, hogy néhányan nem rafudisták és hajlandók ilyen jellegű dolgokat is fogyasztani. Az első pillanatban még azt is gondolhatnánk, hogy ez sokkal jobb, mint a filozófia. Na de mert az érzékek boldogok. De ha kötelezővé tennénk, hogy mindenki megegyen egy kiló csoki tortát itt ültőhelyébe, akkor hamar rájönnénk arra, hogy mit ért a keret az alatt, hogy az érzékek bajban vannak. Őrült hamar kimerülnénk az édességtől, a jó lakottság érzéstől, és könyörögnénk egy ágyért, egy pohár vízért, és megfogadnánk, hogy a következő 10 évben nem eszünk csoki tortát soha. Emlékeztek a Presserre? Volt egy dal a fiatalkorunkban, hogy Londonban tortát reggeliztünk, de jobban esett volna egy fasírt. Hát humorosan vagy viccesen, nagyon érdemes odafigyelni, nincs olyan érzékszervünk, a szexualitás is beleértve, ami képes lenne tartós és végleges gyönyört nyújtani az emberre, úgy van hangolva a test, hogy állandóan kimerül. Ez az eredménye ennek, hogy aztán a gondolkodásban is oda jutunk, hogy de például egy gazdag és tehetős és relatíve szerencsés ember hamar megérkezik oda, hogy nincs mit keresnie az életben. Mert mindent megvehet, mindent élvezhet, csak éppen maga a test úgy van hangolva, hogy ez soha nem hozza el a boldogságot. Sőt, jelentkeznek a betegségek, az idegbaj, az egyéb dolgok, mert a nem megfelelő használat elkoptatja az egész rendszert. Ha szeretnénk egy finomabb képet kapni erről, akkor elég csak megnézni szerintem a nyugati tudomány csúcsát, mert őszintén nagyra becsüljük Jungot, Adlert, Freudot és a többieket is, akik nagyot alkottak a pszichológiában, de még ezzel is baj van. Mert ha megfigyeljük a nyugati pszichológiát, van egy óriási tévedése, hogy mindig a másik emberrel foglalkozik. És itt jutunk el a probléma lényegéhez. Másik embert figyeli meg, ráadásul nem az egészséges embert, hanem azt, akinek problémái vannak. Tehát van egy tudomány, ami jó szándékú, segíteni akar, nem? És egyáltalán nem akarom megbántani a pszichológus vagy ideggyógyász vendégeinket, mindig szoktak lenni szép számmal. Hanem a pszichológiára rá akarok mutatni, hogy ez két irányú. Igenis, van, amikor gyógyítunk és valóban másokkal foglalkozunk, csak döntően, hogyha filozófusként nézzük a pszichológiát, hiszen van egy pont, ahol a filozófia pszichológiává válik, a pszichológia pedig megvilágosodássá. Tulajdonképpen úgy kezdődik a kaland, hogy történelem, filozófia, pszichológia és jóga, vagy megvilágosodás. Ezt nem tudom másként, mindenki ezt az utat járja. Először érdekelni kezd bennünket a valóság, a historikus tanulsága, a moralitása az emberiségnek. És rájövünk arra, hogy ezt a filozófia magyarázza meg. Egyszer csak a filozófiában valaki mondjuk Hamvason kezdi, vagy Várkonyi Nándoron a fiatalkorát, és megragadják az ifjúkori szép, vagy egy Vörös Sándor vers, vagy egy Szabó Lőrinc, és elkezdjük szomjazni, hogy jó, de hogyan lehetne ezt továbbvinni, és akkor onnantól már nem művészet vagy filozófia, hanem keresni kezdi az ember, hogy ez hogyan működik a gyakorlatban. Tehát minden jó szándékú emberben végigfut ez, tehát hogyha visszatérünk a kiinduló pontra, nagyon komoly tévedés másokkal foglalkozni, és azoknak a devianciáival, és ebből aztán olyan definíciókat, nem egyszer törvényeket felállítani, hogy az elme vagy a lélek így működik. Valóságos információ, mert valaki le akar ebből vizsgázni, az meggebed, mire mindent leír, fölmond rendesen. Óriási tudomány, és fantasztikusan fejlődik. Csak döntően az benne a frusztráló dolog, hogy örökké ugyanaz történik nyugaton mindennel. Mindig én maradok ki az egészből. Ugye? 70-es évek óta ígérgetik, hogy egy kicsit még kitartunk. Emlékeztek? Egy kicsit még kitartunk, és utána jobb lesz. Már akkor sem voltunk annyira gyerekek. És csak arra emlékszünk, hogy még eddig minden évben azt mondták, hogy egy kis komolyság és odaadás, és aztán vége az életednek, ha mindig másra vársz. Tehát döntően azt a bravúrt kell végrehajtani, úgy vélem. Abszolút szemléletmódot kell váltani, nem érdekel bennünket ebből kiindulva a másik ember pszichológiája. A szeretetből kiindulva nagyon is érdekel, mert ha van egy pici többletünk, akkor fogjuk segíteni vagy szeretni őt. Óriási változás. Igazából rendbe is fogja hozni, sőt, meggyógyulhat tőlünk, ha szeretet van bennünk.
Lehet, hogy nem ismerjük a szakmát, az ideggyógyászatot, értitek, mire gondolok. De ha egy családban a többség harmóniát áraszt, akkor nem kell kezelésre járni a többieknek. Akkor a gyerek is az lesz, a nagymama is az, a nagypapa, mindenki harmonikus lesz. Tehát nem a kereti ember azt mondja, mit adhatunk többet annál kisebb és nagyobb közösséget, mint hogy normális emberek vagyunk. Különben Hamvas szó szerint azt mondta, hogy milyen klassz lenne egy világban élni, ahol mindenki normális lenne, hogy írta, hogy az almafa almát teremne, a szilvafa szilmát, nem fordítva, mert keverednének a dolgok. Tehát egyszerűen csak, aki magyarul el akarok kilokadni, a Védanta azt mondja, nincs idő minden slókát felolvasni, hogy az a javaslata a Védanta, mindenki magán kezdje, és higgy el, hogy nincs nagy adomány a létezésben, nem az életben, a létezésben, aminél többet adhat valaki, mint hogy önmagává válik. Automatikusan gyógyít minden síkot saját magában is, meg magán kívül is. Hát ezt fogjuk a továbbiakban lépésről lépésre megvizsgálni. Azért kezdjük egy picit távolról, mert nem szeretném elhitetni önökkel vagy veletek, hogy azonnal a misztikával kezd a Védanta. Tehát nagyon alapos lélektani előképzés nyújt az első pádában vagy fejezetekben, mielőtt hozzáfog a belső ismertetéséhez, hogy ne legyen kétségünk afelől, hogy miért kell a belsővel foglalkozni vagy gondolkodni. Nos, a Védanta Szutra azt mondja, kiábrándultságunk vagy boldogtalanságunk egyetlen oka, tehát kár volt itt abba hagyni az Ószövetséget, mint ahogy nem is maradt abba, hiszen a Krisztus révén igencsak meg lett haladva egy új szövetséggel, ahol a szeretet, a transzcendencia és egy csomó magasztos dolog, ami nem a ma estének tárgya, de szoktunk mi erről bőven beszélgetni más előadásokon, igencsak az emberiség rendelkezésére áll. Tehát nem igaz, hogy a nyugati kultúrában nincsen felső szint, és ehhez Indiába kell utazni, ez teljes tévedés. Ezt nem is állítjuk, mi a Védantán keresztül közelítjük meg a dolgot. Tehát a problémánk az önismeret hiány, és nem moralizálva, hanem tényszerűen nagyon-nagyon keveset tudunk magunkról. Tehát lényegileg úgy telik el az életünk, hogy nem ismerjük, vagy csak nagyon kevéssé ismerjük meg a saját természetünket. Ennek az az oka, hogy rávadítanak bennünket az érzéki életre, vagyis állandóan kívül tartózkodunk a valóságunkon. Emlékeztek, úgy hívtuk legutóbb, hogy Kanaka Kamini Pratista, azt mondja a Védanta Szutra, hogy pénzügyek, szexuális problémák, szerelmi csatározások, ez ugyanaz, és a becsvágy küzdelmei, hogy mindig különbek akarunk lenni a másiknál. Ezt most úgy hívják, hogy verseny, hogy mindenki tudja, hogy ez óvodától a sírig mindenki versenyez. Félelmetes, nem? Már a bölcsisek is felvételizni fognak. Szóval megszületik a gyerek, mond szépen, buszmegálló, fölmegálló. Hihetetlen. Szóval nagyon, ha nem vigyázunk, egyre embertelenebb világ vesz körül bennünket. Tehát nagyon lényeges. Tehát ahhoz, és ezt nagyon merem természetes módon, tehát saját tapasztalatból mondani, magam sem gondoltam volna, mennyire igaz, ahhoz, hogy ne egyszerűen csak megértsünk, vagy felfogjunk nagyon komoly filozófiai dolgokat, hanem befogadjuk, és életre kelljen bennünk, egy napon rá kell döbbennünk valamire, amit a keleti ember tudott. Ezt hívták darmának, taónak, vagy jógának. Tehát nem csak Indiának van erényes útja, mielőtt még azt hinnénk, hanem ha valaki például egy picit foglalkozott a taóval, ami ugyanazt jelenti az erényös, darma azt jelenti az erény, az igazság, a vallásosság útja, ugyanazt jelenti a tao is. Tehát azt akarom ezzel illusztrálni, hogyha valaki a megvilágosodáshoz szükséges eltökéltségre akar szert tenni, akkor az erények ösvényére kell lépni, ami azt jelenti a legijesztőbb dolgot, hogy először abban kell jónak lennie, ahol most tart az élete. Nem tudom, hogy ez követhető. A hiú remények helyett a Védanta Szutra azt mondja, hogy az ember hátradől és megnézi, mivel foglalkozik most, mik a kötelességei, mik a vágyai, egyáltalán kívül és belül mi a helyzete. Tehát dharma az azt jelenti, hogy az ember felfogja, hogy ő most miben tud egy csupa szív vagy tisztán gondolkodó ember lenni. Érthető? Ha valaki most lesz apa, akkor abban. Tehát nem olyankor kell szeretességről álmodozni, mikor 2-3 gyerek születik a családba. Itt össze vannak keveredve sokszor a dolgok. Ha valaki pedig már fölnevelt egy nemzedéket, és abban a korban van, hogy mondják vicces, uffon már más is, tehát tényleg már dolgozott, keresett, harcolt, már tényleg oda tette, amit a dharmába megtehetett, igenis nem csak joga, de kötelessége, hogy befelé forduljon, és föltegye az ére a pontot. Már volt minden tapasztalat, egy bölcs, tehát az élettapasztalatokban is bölcs ember megengedheti magának, sőt számára kötelező, hogy a legmélyebb önismeret dimenziójába lépjen, és ne hagyja zavarni magát többé senkitől. Tehát most már ne rajta nyafogjanak, ne neki sírjanak, ne tőle kérjenek anyagi dolgokat, ő már ezt megtette. Különben úgy halunk meg, hogy nem érjük el az emberi élet célját. Nos,
visszakérdezhetnénk, de mi bizonyítja azt, hogy ez ennyire fontos, hogy az ember azzal foglalkozom, amiben éppen él. Megfigyeltük, nem saját kútfő, hanem a Vedanta hívta fel a figyelmünket arra, hogy minden olyan ember, akinek nehezére esik az, ami most van az életében, tehát mit tudom én, a házasság, a tanulás, a munka, tudjátok, egy csomó ilyen nem szeretem, nagyon gyorsan rámondjuk, hogy karmikus dolog, meg hasonló, ott azt figyeltük meg, hogy igyekszik nemesen gondolkodni, de rendkívül vértelen, erőtlen és gyenge a mindennapokban a filozófiája vagy a vallása. Tehát igen lassú a fejlődése. A hétköznapi gyönyör és fájdalom folyamatosan szembe megy, mármint ezeknek a tapasztalata, folyamatosan szembe megy az eszményeivel. Remélem nem vagyok túl bonyolult. Egy teljes tudathasadás alakul ki, hogy van egy gyönyörű eszmény, hogy hogyan kellene élni, és igazából ennek nem a szolgálatába állítjuk a mindennapokat, hanem úgy érezzük, az életem elválaszt az eszményeinktől. Hogy el ne sírjuk magunkat. Ugye? Tehát kicsit így elnagyolom, hogy érthető legyen, tehát elkezdjük sajnálni magunkat, Istenem, milyen elképesztő körülmények közé kerültem, bárcsak hamarabb tudtam volna meg, hogy lélek vagyok, akkor eszembe nem jutott volna, értitek, mire gondolok, családot alapítani, meg nincs nagyobb csalás vagy csapda. Tehát nyugodtan elhiheti bárki, hogy éppen azzal a finom hangolással, hogy közelíteni kezdjük a hétköznapok európai stílusú kihívásait a legszebb eszményeinkhez, el fogjuk érni a boldogságot, mert önmagában öröm az, hogy az ember nem kétfelé akar haladni egyszerre, vagy ugye egy időben. Tehát rendkívül fontos dolog, hogy mondok egy nagyon egyszerű példát, hogy jó kereszténynek hiszem magam, de a vasárnapi mise alatt bemegyek, ugye mert minden kisvárosban vagy faluban mi van a főtéren? Na, köszönöm a segítséget, nem jutott eszembe. Hát egyik oldalon van a régi városkákban a templom, nem? Szembe a kocsma és középen a piac. Ez így volt. Hát szegény elindul buzgó vallásosságával a vasárnapi misére, hát két nagy csapdába is esett. És ezt azért választottam ezt a hasonlatot, valójában így élünk. Tehát van egy ilyen vasárnapi misére hangolt elképzelésünk, és még el is hisszük, hogy lelki emberek vagyunk, de a mindennapokban egészen más tervek, célok és belső élmények vezérelnek bennünket. Így aztán a keleti ember azt mondja, tehát én öreg mesterem is azt mondta, hogy Attila, próbáljátok megérteni Európában, hogy a mi filozófiánk alapja nem feltétlenül a tudás, hanem sokkal inkább az őszinteség önmagunkkal szemben. Többre mentek megnyugodva, nem kell toronyóra lánccal, nagyon sok könyvet elolvashat az ember, még ideges lesz. Ha túl korán jönnek, fölidegesíti magát, hogy hol lehetne élni, nem, hogy más, miket elérnek. És közben, mikor lerakod, vagy becsukod, rájössz, hogy munkába kell menni, vagy mit találjunk ki. Rájössz, az anyuka rájön, hogy tisztába kell tenni a gyereket, az apuka rájön, hogy azt majd ő fogja levinni a szemetes tárolóba. Tehát mindenkinek van feladat, tehát szenzációsan ki van. Nos, tehát kimondhatjuk, hogy teljesen téves az az életvezetés vagy életstílus, ami nélkülözi a végső válaszokat, éppen azért, mert teljesen két vágányon fut a mindennapok, hogy is mondják, ez rutinja, és a lélek belső vágyakozása. Aki ezt nem tudja iszonyatosan gyorsan közös nevezőre hozni, az vagy álmodozó, vagy keserű lesz. Ugye egyik módszer, hogy azt képzeljük, hogy, erről majd beszélünk ma bővebben, hogy elértünk lelki dolgokat, tudjátok, van 5 percem, és mindjárt tisztán látok. Hát 30 év vagyok könyvkiadó, hát néhány dolgot megértem a dolgokban, tehát egyszerűen tényleg két rántotta között látom az univerzum minden zugát, és akárki jöhet hozzám, adom a tanácsokat. Szóval, mivel kevés az idő, azért mondok ennyire felhabosított hasonlatokat, nagyon-nagyon megkomolyodik az ember, amikor tényleg elkezd felé valódi információ közeledni, és akkor még mindig csak saját magáról tapasztal információkat. Még hol vagyunk az egyetemestől, aminek egy része vagyunk mi? Már az is megdöbbentő, amikor a mi mély benső igazságunk tárul fel. Már akkor elnémul az ember, és ott születik a szerénység meg az alázat, mert fantasztikus csoda rájönni arra, hogy mi az ember. Tehát, hogy mire kaptunk meghívást, mire van esélyünk. Szóval, ugye azt mondhatnánk, hogy egy védantikus jó tanácsot mondva, ha szeretnénk kielégítő választ kapni az élethez, akkor a keresést, tehát a lelki emberi válás folyamatát, vagy a keresést ne helyezzük a magánéletünkön túlra. Ez követhető így. A legnagyobb tévedés már a start pillanatában, hogyha beleszeretünk a filozófiába,
De a keresést a magánéletünkön túlra helyezzük. Nem értjük meg, hogy valójában az, hogy egy gyerekkel vesződünk, vagy szeretnénk színvonalasan élni egy házasságot, vagy akár csak most a fiatalokhoz szólva valaki egy tiszta szerelembe új kapcsolatot kezd, és nem adja bele magát, mert minden 5 percben rájön, hogy ő valójában filozófus. Ugye? Tehát, hogy mondjuk, hogy egy fenékkel nem lehet két lát, valami el fog akadni. Tehát egy kicsit minden őszintétlen lesz, egy kicsit mindegyikből hiányozni fog a hatékonyság. Amikor például a család jönne, akkor filozófus leszek, nem? Amikor meg a filozófia jönne, akkor rájövök, hogy egy klassz új film van a tévében, meg hát elkészült a paprikás krumpli különben is. Tehát ez, ugye van erről egy szép történet, az öreg mester nyugodt elmeállapotát dicsőíti. Biztos, hogy megtörtént egy párszor, nem is érdemes neveket mondani, hogy mondja a guru, hogy hát kéne főzni az istenségnek valami kis falajánlást, valami kis ételt, meg édességet. Ugye Indiában ez egy régi hagyomány. Hát el kéne menni egy kisfiam a zöldségesbe hozni valami hozzávalót. Nem lehet, mester, meditálok. Ismeri valaki a történetet? Hát elmegy az öreg a boltba, meghoz mindent. Meg kéne pucolni, hát ugye, nem lehet, mester, még mindig meditálok. Hát jó, mondja az öreg, megpucolja. Most már csak meg kéne fűzni, meg befűzni. Nem lehet, mester, még mindig meditálok. Rövidre veszem meg, humorosabb különben, de a lényeg az, hogy hát persze elkészül az étel. Még egyszer szól a mester. Föl kéne ajánlni az istenségnek, a kegyszobornak. Nem lehet, mester, meditálok. Mondja az öreg. Kész az ebéd. Jövök! Hát ez szimbolizálja. Egész addig meditált, amíg dolgozni kellett volna, ugye? Akkor nem volt kedve böjtölni, amikor pedig az is a lelkület része, amikor már enni lehetett volna. Tehát nem rosszak vagyunk, csak hihetetlen ravasz az elme, aki pedig nem mi vagyunk. Tehát ide fogunk kiukadni. Hoztunk egy csomó Aurobindo könyvet. A mai téma abban a két kötetben részletezve van, amit ott nem tudom, maradt-e még egy-két darab. Ez a csodálatos India, a legnagyobb mesterek egyike Indiában, ez olyan szinten valósította meg ezt a témát, hogy egy-egy ilyen kötetben el van mondva. Igen, ez a kettő a személyiségeink, és ebben van egy cím, hogy harcok, arcok. Tehát nagyon érdekes. Rengeteg állarcot hord az ember, majd mindjárt rá fogunk jönni arra, hogy mi ennek a jelentősége. Nos, honnan tudjuk, hogy őszinték vagyunk? Most filozófusként mindenki őszinte akar lenni, egyáltalán nem azt akarom feltételezni, hogy nem akarunk őszintén, ez nem egy eldöntött dolog, hogy az ember szándékosan gonosz. Tehát szó nincs arról, hogy gúnytűzzünk magunkból. Csak nem megy. Mindenkivel lehetünk őszintébbek, mint saját magunkkal. Én erre gondolok. Hogy önmagunkkal nem vagyunk őszinték, és azt mondja a Vedanta Sutra, onnan tudja meg valaki, hogy őszinte saját magával, hogy a következő kérdést fogalmazza meg. És itt kezdődik a lelki élet. Miért vagyok éppen ilyen ember, amilyen vagyok? Képzeljétek el, azt mondja, aki ezt a kérdést hátadőlve egyszer fölteszi, hogy miért vagyok pont ilyen ember, amilyen vagyok, méghozzá objektíven, tehát sem így, meg sem krokodilkönyvekkel, értitek, mire gondolok, nagyon érdekes, amikor ez a kérdés megszületik, akkor ebben van az út, mert felkelti az emberben a kíváncsiságot, hogy nem-e az a megoldás, hogy megkapjam a választ arra, én miért pont ilyen ember vagyok, például miért születtem pont férfinek, miért születtem pont nőnek. Nem? Ez nagyon komoly kérdés. Miért vagyok ebben az országban? Miért ezek a szüleim? Annyi jó kérdés, egyetlen kérdés, mint a pókhálószerűen iszonyat mennyiségű kérdés születik. Vagyis azt mondja a Vedanta Sutra, ha valaki erre a kérdésre fokról fokra választ kerest és választ kap, ezt hívják megvilágosodásnak. Mindenki, aki pont arra nem kíváncsi, hogy miért vagyok pont ilyen ember, amilyen vagyok, azt kockáztatja, hogy pont, hogy elkerüli a megvilágosodást, hiszen az vele kell, hogy történjen. Egyébként itt a vallások is érdekesek, mert egyetlen vonással kívül helyezik a folyamatot az emberen, ha megfigyelitek. Nem bántani akarok semmit, de érdemes megfigyelni, hogy mindig mással foglalkozol. Jó lenne majd a legfelsőbb szentséggel foglalkozni, de egy megtalált személyiséggel. Tehát előbb foglalkozni valakivel, mint mi a saját magunkat megtaláljuk, azt sem tudjuk, hogy ki imádja az Istent, ugye, mert nem vagyunk tisztában saját magunkkal. Melyik porcikánk, vagy hasonló. Nos, tehát, mivel én beszélek, és szeretném, hogy előre hagyjunk, pedig egyszerre szinte ilyen workshop-szerűen is végig lehetne beszélni, mint Indiában, egy asramban, azt mondja a Vedanta Sutra, hogy ha ezen gondolkozol, hátadőlsz egy nap, és tovább finomodik a kérdés, ami így szól, és zseniális, nem, én csak összefoglalom, a kérdés így szól, na de akkor hogyan kellene élnem? Ugye? Az első kérdés így szól, miért vagyok ilyen ember, amilyen? És ennek egy fejlettebb szintje, hogy akkor viszont hogyan kellene élnem?
Nagyon érdekes. Abban a pillanatban, amikor ezt a kérdést objektíven teszed fel, tehát nem egy célra, hogy hogyan kellene élnem, hogy meggazdagodjak. Hogyan kellene élnem, hogy elcsábítsam, mit mondjuk, piroskát. Ugye Szegeden mindig azt mondtam, hogy hogyan kellene élnem, hogy becsüljenek és mindenki engem imádjon. Akkor a kérdés elveszett. Tehát ez teljesen téves. Nem, tényleg objektíven teszi fel, hogyan kellene élnem. És mivel belül akarsz választ kapni rá, egy nagyon érdekes dolog indul el az emberben, benned a gondolkodásnak ebben a pillanatában egy teljesen újfajta megközelítése születik meg. Hiszitek vagy sem, itt van az, ahol a filozófia pszichológiába vált, magad megdöbbensz attól, hogy te egy sokkal mélyebb szinten, vagy mondhatjuk, hogy magasabb, tudod a választ. Csak sosem kérdezted meg tőle. Nem tudom, hogy ez hihető-e. Annyira különleges lény az ember, hogy tartalmazza a kérdezőt is, de tartalmazza a válaszadót is, csak hogy a válaszadóhoz, aki minden tudás birtokában van ebben a pillanatban is, fel sem merült bennünk, hogy eljussunk hozzá. Tehát, hogyha ez a kérdés őszinte és komoly, hogy hogyan kellene élnem, akkor valami egészen más. Tulajdonképpen egyfajta benső izgalmi állapot veszik kezdetét. Az ember fölpattan, én például anyám majdnem mentőt hívott, ha elmeséltem nektek, mert első csodálatos mesterem, pont nagyon komoly keresztény család vagyunk. És karácsonyra megajándékozott egy Bhagavad Gita-val, amit azelőtt én csak ilyen sejempapíron, meg szamizdatban, meg Andy Besant, meg ilyen teozófikus témákban olvashattam. Ott hagyta nekem, egy szusz elolvastam a felét, aztán szétszaggattam egy Mikulás papírt, ezt anyám mesélte, közben szakadt kint a hó, karácsony este volt, Mikulás papíron keresztül nézegettem a hóesést, szerinte hangosan üvöltve énekeltem, néha hemperegtem egy kicsit a bútorok között, úgyhogy csak azért nem mert telefonálni, mert félt, hogy az ügyeletre sokat kell várni, vagy valami hasonló, nem bírta megérteni, hogy nem tudtam beleférni a bőrömbe. Tehát akkora örömet okozott, hogy igen. Elnézést, hogy ilyen szubjektív dolgot is megosztok, hát 17 vagy 18 éves voltam. Hát ez mentségemre szolgáljon. Nem tudtam, hogy kifejezni, hogy így van, hogy ezt akartam, hogy az Isten a tenyerén hord, hogy félig gyerek vagyok, és ezt olvashatom. És olyan erejű volt az élmény, hogy azért állok itt, mert semmi nem tudta kitörölni. Nem baj, ha ezt így megosztottam veletek? Eldöntötte az életemet. Ettől még az elme okoz fájdalmakat, csibészségeket, kitérőket, ez mindenki ismeri az életet. De valami olyan döbbenetesen megfogott, és úgy örülök, hogy nem ereszt, ez nagyon lényeges, soha nem akartam menekülni a kezéből, nem éreztem semmit azóta sem ennyire közel magamhoz, mint azt a pillanatot. Aztán próbára tettem magam, hadd mondjam el nektek, szembe volt a parókia. És nagyon-nagyon sok szerzetes és pap atya barátunk volt. Gondoltam, teszek egy próbát, átlátogattam a kedves első mesteremnek tekintem, úgy ilyen, hogy János atya, szívemben mindig leborulok előtte. És meglátogattam, de olyan kérdéseket tett fel, hogy gyerek voltam. Mondom, figyelj, én nem tudok erre válaszolni. Mert egy tudós ember vagy, én meg egy 17 éves gyerek, de hoztam neked egy Bhagavad Gitát, úgy még szereztem egyet neki. A csodálatos ember ma is él. Tényleg én a lelki atyámként szeretem, ezért mondom, hogy szembeállítani erőtetetlen a keletet meg a nyugatot, ez teljesen téves. Tehát ez nem a földrajzi helyzetünk dönti el, még az eredendő kultúránk sem, hogy beléphetünk egy dimenzióba, vagy sem. Hogy valaki ezt Krisztus nyelvén fogalmazza meg, vagy sem. Tehát ezeken is kell oldani, mert valójában a fény felé haladva pont, hogy a közös vonások erősödnek, és az csökken, ami látszólag elválaszt bennünket. Na, rövidebb leszek. Azt mondta, hogy 3 hét elég neki, hogy átlapozza, utána találkozunk. Hát becsöngetek 3 hét múlva, és azt mondja, hogy soha nem hittem volna, hogy az Isten keresés útján ilyen ajándékba lehet még részem, mint a Bhagavad Gita, és hogy életünk beszélgetése kezdődött. És onnan tudtam meg, hogy nem véletlenül néztem én a havazást Mikulás papíron, ha neki is tetszik. Mert ugyanazt az örömet láttam rajta, és azóta is az életemben, hogy valahányszor valaki, lehet, hogy van valami tárgy, egy könyv, vagy egy másik személy, de végül is arra akarom kida, hogy önmagával találkozik. De most ezt felső fokon értem. Az a gyönyör. Nem tudod először, amikor történik, hogy igazából a legbensőbb központi önvalód, vagy ősvalódat hírt, hanem úgy megráz, és annyira fantasztikus élmény, annyira te vagy, annyira egyben vagy az élettel, hogy ez az, ami megtart. És elkötelezetté tesz. Tehát aztán persze jönnek a nem szürke, de mégiscsak hosszú hétköznapok,
és rájön az ember arra, hogy bizony ezt lépésről lépésre meg is kell valósítani. Nos, egyszer csak bekövetkezik az, amit a tükör jelent, ugye a mája, hogy először lelkesek vagyunk, és új ötletek érkeznek, majd nagyon-nagyon felkészült, rendkívül felkészült kétségek. Tudnék, az elme is mi vagyunk. És ez a lény, ez születések óta uralta a mi egész személyiségünket, és egyáltalán nem tervezi, hogy csak úgy lemond rólunk. Nem tudom, hogy ez követhető-e. Tehát van egy személyiségünk, ami hamis, ami csal, ami itt tart bennünket, folyamatosan megtéveszt. Rengeteg, nem csak hogy évek, életek óta azonosulunk vele, és ez az öröm, amit az előbb illusztrálni próbáltam, ami tényleg megtörtént velem, az mutatja először, hogy te nem vagy ez az elme. És kirobban egy ádászharc, és nagyon-nagyon súnyi eszközöket használ az elme. Vagy őrült vágyat ébreszt, ugye? Tehát mindent megkapsz hirtelen, csak felejtsd el ezt az egészet, vagy örökké depresszióra kényszerít, mint ha tele lennél hiánnyal, mintha elátkoztak volna, neked aztán semmi sem sikerül, ez az egész egy hülyeség, most mi hasznod van ebből. És tényleg, amikor egy kicsit elakadtam, minden tapasztaltabb felnőtt akkoriban azt mondta, az egész generációd elstartolt már, csak te olvasol, mint egy bagoly, meg ugye a szülők is mizé, meg mi ez a... Szóval értitek, tehát a döntő pillanatban kevesen állnak melléd, mert még nagyon gyorsan vissza tudnak fordítani. Erről azért beszélek, ezért kell a filozófia először, és nem a pszichológia. Mert az értelmünkkel keresünk, kutatunk, és a szilárd. Lehet, hogy nem történt belül még semmi, de jól értjük az alap pilléreit ennek az útnak, akkor hiába akarnak minket kimozgatni lélektanilag vagy pszichikailag, az elvek helyesek és erősek. Ennek van egy tápláló forrása, hogy az életed is erős, vagyis nem tagadod ki belőle azt, akivel élsz, a filozófiára hivatkozva, mert innen indultunk, emlékeztek. Tehát rádöbbensz arra, hogy egyáltalán nem kizárók, hogyha te sok gyerekről gondoskodsz, vagy 30 embert irányítasz egy cégbe, és tudjátok, mire gondolok, tehát nem feltétele a megvilágosodásnak, vagy a boldogságnak, hogy kitagadjuk az életet belőle. És egyébként hadd mondjam el, hogy csak addig tartanak bizonyos anyaginak tűnő szituációk, családélet, munka meg egyebek, míg tényleg ki nem nőjük őket. A lélek nem húzza az időt. Abban a percben, amikor a lecke egy jó vizsgával zárult, akkor, ahogy van a gyerekeknél, ugye magasabb osztályba léphet. Azonnal változik a színpad, teljesen új emberek jönnek, szó szerint néha az egész környezet megváltozik, és egy új dimenzióba, új leckékbe kerül az ember. Tehát valami nagyon csodálatos és kalandos ez az élet, amit egy következő hatalmas felismerés zár, és azért kértem az imént a páromat, hogy emelje fel azokat a könyveket. Szóval rádöbbenünk arra egyedül és magunktól, hogy több személyiségből álló, önátlényegítő entitások vagyunk. Tudom, hogy ijesztő, magad fogod, nem, ez nem az űrlet, hanem rádöbbensz arra, hogy egyszerre több személyiségből álló, önátlényegítő entitások vagyunk. Megvilágosodás nem egy vallásos álom, hanem arra döbbenünk rá, hogy semmi, sem a másik ember nincs egy stabil lélektani szinten, még csak filozófiai szinten sem, hanem hullámzik bennünk valami, a saját magunkról alkotott kép folyamatosan változik a különböző érzések, tapasztalatok és belső késztetések hatására. Ez követhető így? Tehát akármit teszek mechanikusan, azt látom, hogy eleve ellenséges velem az elmém, plusz még ki van téve a külső és a belső környezet folyamatos cibálásának. Ezért azt mondja a Vedanta, ha nem akarsz nagyon ideges lenni és félni saját magadtól, ugye mondok erre egy példát, húsvét volt és a nagypapa megszólalt. Te mama, szeretem én a bort? És mondja a mama neki, ma szereted, fiam. Értitek, mire gondolok? Szóval van az úgy, hogy ennyi marad egy elméből. De, tehát ez félelmetes. Ne így halált, hogy Istenem, ahogy mondani szokták. Tehát ez a, amikor az ember nem beletörődik, hanem derűsen, ennek a tudásnak a birtokával elfogadja saját magát, mint feladatot, vagyis hogy úgy hívják ezt, hogy transzcendentálni, innen van a transzcendens szó. Kevesen tudják, hogy a transzcendencia az azt jelenti, hogy önátlényegítettük az összes szintet. Tehát megvan váltva az ember anyagi, finom, fizikai, kauzális és minden dimenziója. Majd rátérünk arra, hogy nem tudom, meddig tart a mai este, de addig nem megyünk haza, még ez nem szabad, hogy a levegőbe lebegjen, mert akkor hiába kezdtünk bele. Tehát minimum ezt végig fogjuk venni. Tehát amikor a Vedanta Sutra azt mondja, hogy a lelki út gyakorlati módon, tehát amit például hívnak jogának, vagy a dharma útján járásnak, stb. Tehát gyakorlati megvalósításnak azt nevezhetjük,
amikor megértettük magunkat, hogy több dimenziós lények vagyunk, maga ez a feladat, és ennek az a következménye, hogy érzékeljük, hogy a külvilágban lévő feladataink és a belső érzéseink valójában szolgálják a megvilágosodásunkat. Majd mindjárt rámutatunk a technikára, hogy hogyan. Ha nem benne vagy, hanem egyszerre kívüle is, meg benne is, ismerjétek a Mátyás király meg az okoslány, ez a kedvenc példám, a gyerekek olvasókönyvében is volt benne, mind a kettő felnőtt, de emlékeztek, hogy jöjjön gyalog is, meg nem is, legyen rajta ruha, igen is, meg nem is, meg hozzon ajándékot, igen is, meg nem is. Ugye mindenki ismeri a mesét, így él egy védantista vagy egy jógi. Mindjárt megmutatom belülről, ezt meg tudjuk valósítani. Egy kis gyakorlással az ember rádöbben benne arra, hogy ez a helyes tudati álláspont, és akkor megindul a fejlődés. Még innentől sem egyszerű. Tehát a mindennapi élet és a filozófiánk egysége azért születik meg, mert benne van két dolog. Elfogadtuk önmagunkat, ahol most van, de elfogadtuk azt is, ami majd lehet. Igazából most is az, de erről nem vagyunk tudatosak, ezért azt kell mondanunk, mintha a jövőben lenne. Ugye nem baj, hogy a jövőt használjuk. Tehát tudjuk, konkrétan tudjuk, hogy most is tökéletes az ember lényegét tekintve, de nem tudatos erről. Tehát a megvilágosodás azt jelenti, hogy átéri önmagát. És majd utána kezdődik az abszolútnak a megközelítése. Nos hát, azt mondhatnánk, hogy de miért pont ekkor, vagy kísérje valami emocionális felébredés is az, hogy az ember így kezd el gondolkodni? Igenis, mert ha most szavazásra tennénk fel a kérdést, én egy picit mérleg aszcendensű vagyok, ezért megfigyeltem, hogy melyik szót használom legtöbbet az életemben. És rájöttem, hogy a harmóniát. Nem tudom, van még mérleg rajtam kívül? Senki? Na ugye? Meg az aszcendens? Na, tehát ugye a harmónia az nagyon érdekes, hogy a boldogság azzal kezdődik, hogy az ember kezd harmóniába jönni önmagával. Aki ebből semmit nem tud, az azt hiszi, hogy harmóniába jövök Piroskával vagy Zolival. De komolyan, tényleg a szerelemben az a hiú remény, hogy azt gondolja az ember, hogy egy másik emberrel kerül harmóniába, de az bármilyen kincset hordozzon jellemében, szépségében, odaadásában, ha én nem vagyok harmóniában, és ez már szinte közhely, de a Vedanta erre nagyon nagy hangsúlyt fektet, az nem harmónia. Nem pótolhatja a másik ember az én hanyagságomat az önismeret terén. Hiába. Tehát ha Aranyos Darnél Krisztián írt egy könyvet egyszer, azt mi adtuk ki, az volt a címe, hogy aki nem fél, az egész. Egy kicsit ilyen szamurái stílusú a humora is, de valóban így van. Reménytelen, a leghevesebb szerelem sem tudja pótolni az ember önismereti hiányát, és mi sem tudjuk pótolni a másik emberben, még az is csak akkor élhet és van értelme, hogyha minél teljesebben kibontakozott, hogy mondják, felnőtt karakterek találkoznak. Legalábbis a Vedanta azt mondja, és ez még csak a relatív síp. Tehát amikor belül kialakul a harmónia, annak van egy pszichikus következménye, megjelenik a lelki nyugalom. Tehát ha valaki harmóniában van magával, annak igenis van egy mások által is érzékelhető tünete, hogy kialakul a belső béke. Aki jár jogázni, az tudja, hogy még a fizikai gyakorlás végén, hát nem beszélve a meditációról meg a többiről, mindig azzal ér véget, hogy Om Shanti, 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 emlékeztek rá, legyen béke, béke, béke. Egyetlen célja a kezdetben minden gyakorlásnak, hogy legyen belső harmónia vagy béke. Tudnék, ha nincsen béke, nem lehet felépíteni a magasabb szinteket. Tehát, ha létezik ez a belső kiegyensúlyozott állapot, ugye most emeljük kicsit a gép orrát, ez az a pillanat, ahol az ember nevű lény jogosult az abszolúttal való foglalkozásra, amit mi úgy hívunk, hogy Brahman a Vedanta után. Tehát egy mondatban összefoglalva, az az ember méltó és jogosult arra, hogy az abszolúttat kutassa, az abszolúttat keresse, aki saját magával békében él, harmóniában él. Egy ideges, vágyaktól cibált, rendkívül zaklatott, valójában ahogy nem akarom a témát túlságosan hosszúra nyújtani, filozófiai és életviteli problémákban küszködik, teljesen fölösleges foglalkozni az abszolúttal ilyen szinten. Az emberek ezen nagy tömegének a vallásokat találták ki, mert ott megbékélhet. Tehát bemegy, és átmenetileg megnyugszik egy hitben, egy elrendezésben, egy ígéretben, az üdvösség reményében, lecsillapul az elméje, kap valami gyorsan érthető instant dolgot, egy kis adománnyal, egy virággal, egy szolgálattal kifejezheti a vágyait, de nem érti az utat. Tudni, senki, hiába mondja valaki, hogy érti a hamvas vagy a védikus filozófiát, ha mindig ideges, ha pszichés problémái vannak, akkor nem dolgozik magán. Ez követhető így?
És ha nem dolgozik magán, akkor mit fog kezdeni mindennek a forrásával, aminek a méreteit nem tudjuk kifejezni térben és időben? Ezért mondják a hinduk, Brahman, ugye abszolút. Mit lehet rá mondani? Ráadásul most kezdünk vele foglalkozni. Abszolút. Térben, időben és formában nem definiálható lény. És akkor azt mondom, hú, hát ez engem ez mindennél jobban érdekel. De közben meg visszaszólnak az öregek, a nagymesterek, hogy hát bocsánat, de hát a felkészülés az azt jelenti, hogy egy személyes harmóniát, egy minimum önismereti harmóniát hozzunk létre. És itt jön egy nagyon komoly kérdés, mi a lényege az önismereti harmóniának? Redukálni a vágyakat, hogy ne idegesítse az elmét meg az érzékeket, és emelni a tudást és az érzékenységet. Tehát csökkenteni azt, ami empirikus vagy tapasztalati a külvilágból, remélem, hogy ez követhető, és egyre kifinomultabb síkra emelni a belső észlelés kifinomultságát, érzékenységét. Tehát ami eddig egy világi vagy átlagembernek egy külvilági tevékenység sorozat volt, pénzben, szerelemben felsoroltuk, onnan elveszünk energiát, ahogy telnek az évek, nem a gyerekek meg a család rovására, ezt mindig el szoktam mondani a fiatalabb barátaimnak is, hogy észnél kell lenni, hogy mikor. Tehát ugye születik három gyerek, akkor nem a lemondáson gondolkozom, hanem hát akkor el kell menni eltartani, de dolgozni kell. Nem? Felnőttek állnak a lábukon, akkor meg lehet, hogy nem akarom elengedni a vállalkozást, mert már annyira összenőttem 30 éve vele. Lehet ilyen? Ugye? Persze, tehát össze vagyunk keveredve ezekben, akkor pedig már engedni kéne az egészet. Na hát a lényeg az, hogyha megvan ez a kiegyensúlyozott állapot, amit úgy hívom, hogy átmanikszépa, tehát a tényleges önismeret, ez a hiteles hozzáállás az, amihez a Vedanta igazodik. És most nagyon nehéz téma következik, mert a második lecke a harmónia elérése után, tehát az ember önmagával rendbe jött. Azt mondhatnánk, hogy felkészült az igazi tapasztalásra, akkor a következő lecke arról szól, hogy közös nevezőre kell hozni a szemlélőt és a szemléltet. Ugye, én vagyok a szemlélő, te vagy a szemlélő, a szemléltet viszont úgy hívják, hogy Brahman, vagyis abszolút. Bemész egy matekórára, és azt mondod, gyerekek, ma igen egyszerű feladatunk van, vegyetek elő egy papírt, és hozzátok közös nevezőre magatokat az abszolúttal. De ezt lehetne töréből, vagy filad, értitek? A legokosabb gyerek is azt mondaná, hogy aki nagyon ravasz, az rajzolna egy kört, az csinálna benne egy pontot. Ugye, mert a pont azt mondaná, ez vagyok én, az kb. Ez a különbség. Tehát pedig ez a valódi harmónia útja. Mit is kezdtünk? Először közös nevezőre hoztuk önmagunkat, ezért hívják az átmant önvalónak. Tehát megtaláltuk a saját centrumunkat, és most jön az igazi feladat ennek a pici kis centrumnak, ugye, ezt közös nevezőre hozni mindenek forrásával. Ez a Vedanta valójában. Csak szerencsére türelmesen foglalkozik a bevezető szakasszal. Ha valaki szívét elönti a szeretet, akkor azt mondhatná, hogy az ember és az Isten, vagy az emberi és az isteni harmóniába hozatala. Tudnilik, mindenki mondhatná, hogy mi a bizonyítéka annak, hogy létezik isteni. Hát az a bizonyítéka, hogyha harmóniába kerülsz vele, elönt a felfoghatatlan öröm, vagy boldogság, vagy gyönyör. Nagyon-nagyon intenzív gyönyörrel jár az üdvösség. Az nem úgy van, hogy az embernek csak elvi fogalmai vannak róla. Amikor a legfelsőbb kommunikálni kezd, ha valaki... Csak olvassátok el Avijai Teréznek egy könyvét, például a Belső Várkastélyt. Hát szétrobbant a szíve. Hát a Thomas Merton, a keresztény irodalom és óriási élmények. Tehát nem úgy van, hogy egy passzív lény, akin csak spekulálunk. Amikor ő hajlik arra, hogy az abszolút, hogy a relatív, a kicsivel, a parányjal kapcsolatba lépjen, el se fér az emberben az a kincs, vagy adomány, amit ad. Ezért változunk meg jellemileg. Tulajdonképpen az isteni elkezdi kidolgozni magát az emberben. Olyan tömegben érkezik a kegyelem, hogy megváltoztat bennünket. Szétfeszíti az anyagi embert, tehát emberfelettivé teszik. Nem tudod megállítani a folyamatot. Ha egyszer megszólítottad, akkor már csak azt mondhatjuk, hogy is van, Jézus mondta, hogy fiat voluntas tua, legyen meg a te akaratod. Nem tudsz már más csinálni, tehát reménytelen feltartóztatni. Ugye ezért nem azt mondjuk, hogy öröklét és tudás szacsit, hanem a szacsit ánanda, az igazi, a gyönyör, üdvösség, feltartózhatatlan boldogsággal jár a legfelsőbből való harmónia. Úgyhogy, de nem tartunk itt, ezért jön a következő kép. Ezt csak úgy felvázoltuk, hogy hát ha ott tartanánk, akkor itt csak egy valaki táncra perdülni, már utánoznánk is, kérdeznénk, hogy mi a titok, akkor járnánk el helyesen. A legősibb indiai gondolkodók által alapított Vedanta iskola szerint a filozófiát, tehát a tiszta értelmet filozófiát mindössze néhány, ám annál
megkerülhetetlenebb kérdéssel prezentálja, ezt ki is írtuk így ide nektek Judittal, tehát a Vedanta azt mondja, három igazi kérdés létezik, és így is indul ez a hatalmas mű. Az egyik, mi az élet célja? A másik, van-e Isten, vagy létezik abszolút? A harmadik pedig, egyáltalán rendelkezünk szabad akarattal, vagy mindent a végzet, vagy a sors irányít felettünk? A Vedanta ezt annyira fontosnak tartja, és akik itt voltatok velünk az előző év előadásain is, jöhet a következő kép, hogy voltak éppen egy áldással indítja a tanítást, emlékeztek rá, ez az Adhátó Brahma Jigyasa, hogy ne ijedjünk meg, amikor ilyen kérdések torlódnak előttünk. Azt mondja, hogy de mit tehetsz mást? Vagyis ha lefordítjuk ezt a szanszkrit, mondhatod, hogy Adhátó Brahma Jigyasa, az azt jelenti, hogy itt az ideje, hogy semmi mással ne foglalkozzunk, csak azzal, hogy tudakozódjunk az abszolút vagy a Brahman felől. És a mai estének a maradékát azzal fogjuk tölteni, hogy gyakorlati módon rámutatunk arra, hogy igenis képesek vagyunk rá arra, hogy tudakozódjunk, hogy ne maradjon egy álomvilág vagy csupán filozófia. És van egy érdekes vonása, ha nem tudakozódsz. Honnan lehet tudni valakiről, hogy nem tudakozódik az abszolút felől? Permanens boldogtalanság. Minél jobban telnek az évek, annál drámaibb boldogtalanság. Míg egy olyan embernél, aki egész életét erre használta, egyáltalán nem számít az idő. Valami egészen más dolog zajlik benne. Pontosan tudja, hogy nem veszíthet el semmit, és hogy minden pillanattal valami egészen extatikusod és különlegeshez közeledik. Tehát pont fordítva. Nos, a Vedanta azt így, hogy az emberhez méltó akkor kezdődik, élet akkor kezdődik, amikor ez a vágy elönti az elmét. És nem érdekel bennünket más, csak hogy tudakozódjunk az abszolút felől. Hát nem vagyok könnyű helyzetben, mert ugye ha kezdjük ezt a tájat, akkor először meg kell vizsgálnunk kicsit nyugati stílusban, mert ehhez jogunk van, hogy jó, de mit tudunk az abszolútról ebben a pillanatban. Jöjjön a következő kép. Hát emlékeztek, ott hagytuk abba, erre nem kötelező emlékezni, azt a verszakot elemeztük a Vedanta Sutrában, hogy Sástra Jónit vált, ami azt jelenti, hogy kezdetben nincs más segítségedre, csak az ősi időkből fennmaradt szent írások. Ebből, ha idézek egy verszakot, mondjuk az Isopanisád, elmondhatom nektek, döntően a Vedanta Sutra 10 ősi Upanisád tanítását tömöríti, hogyha valakit érdekelne. Ezek az Isa, a Katha, a Kéna, Prasna, Mundaka, Mandukya, Taittiriya, Aitiriya, Csandógya és a Brihát Aranyaka Upanisád. Tehát ez a 10 Upanisád van beletömörítve, a 10 legfontosabb Upanisád van beletömörítve a Vedantába. Ugye Upanisád azt jelenti, hogy egy látnok vagy egy mester mellé telepedni. A 10 legnagyobb ősi mesterek tanítása van a Vedantában összefoglalva. Ezért rendkívül hatékony. Ebből most az Isopanisádnak az invokációját fogjuk felhasználni arra, hogy teljes joggal megkérdezheted, ez nem a megtévesztés filozófiája, hogy szeretnék tovább haladni, mit tudhatok az abszolútról. És ezek annyira helyettünk gondolkozó művek, mivel egy megvilágosodott mester épp úgy emlékszik az első lépéseire, ahogy egy jó szívű egyetemi tanár, hogy végig gondolja, hogy ezt most szeretném nekik megtanítani, na hogy is volt, amikor én tanultam erről, és akkor föl tudja úgy építeni, igaz, hogy akár mekkora kezdő vagyok, aha, föl tudom venni a fonalat. Éppen azért tudja elmagyarázni, mert egy, hogy nagyon érti, főleg ha ő írta a könyvet mondjuk, kettő pedig, hogy nem felejti el, sose felejti el, hogy ezzel megküzdött. És ezek a kegyes mesterek helyettünk megfogalmazzák, mi az, amit körülbelül tudhatsz. Nagyon szép a szanszkritja különben. Om Purnam Adah Purnam Idam, Purnat Purnam Udacsati, Purnasya Purnam Adaya, Purnam Eva Vasisyati. Ugye a Purnam azt jelenti, hogy tökéletes vagy teljes. Az abszolút igazság tökéletes és teljes. És mivel teljesen tökéletes, minden kiáradása, például ez az érzékelhető világ is tökéletesen teljes egészként van felszerelve. Bármit hoz létre a teljes egész, az szintén teljes lesz magában. Ő a teljes egész, ezért annak ellenére, hogy számtalan teljes egység árad ki belőle, megőrzi teljes egyensúlyát. Lehet, hogy nem pont ugyanazt a fordítást tettem oda, mert néha gyorsabb újrafordítani, mint megkeresni a régit. A mai esténk szempontjából az nagyon lényeges, hogy ez ránk is vonatkozik. Nem tudom, hogy belemertek-e gondolom. Egyszer megkérdeztem egy atyát, egy keresztelőn, a Sátánról volt szó, hogy van-e valami, ami az Istenén vagy az Istenen kívül lehet. Azt mondta, ezt se tudod? Hát hogy lehetne? Semmi nincs az Istenen kívül. Gyorsan visszakérdeztem, hogy Sátán. Megdöbbentő este lett.
Mert ha azt mondja, hogy az Istenen kívül van, akkor bukott a filozófia. Sőt, azzal azt állítja, hogy kihívója lehet a legfelsőbbnek. Na, innen lehet tudni, hogy valaki nem érti, hogy ha minden a legfelsőbből árad, akkor az árnyék is. Ez felfoghatatlan, ha csak vallásos az ember. Azt képzeljük, hogy van egy olyan Istentől független lázadó a folyamatban, de ez logikátlan, hiszen ha van egy forrás, mondjuk európaiasan teremtőnek hívjuk, nem, akkor el kell ismerni, hogy szándékosan lett létrehozva ezekkel a jellemekkel. Tehát akármilyenek is vagyunk, vagy gondoljuk magunkról, ezen verszak szerint mi is az abszolút vagyunk, ez nagyon fontos, különben nem merünk belső utat választani. Meg fel kell fognunk, hogy bármennyire is picik vagyunk, teljesen tökéletesen van kitalálva az, amit úgy hívunk, hogy ember. Ez egyáltalán nem egy elveszett pusztulásra vagy szenvedésre ítélt lény, és hihetetlenül nem kéne a paradicsomból száműzött elveszett valakiknek felfogni magunkat. Minden pillanatban bennünk van az, amiről itt szó van. És nagyon érdekes, hogy az első jó tanács mégis úgy szól, hogy biztonságos távolságot kell tartani tőle először. Van erre egy nagyon szép mese, hogy könyörögnek az indiai mesterek, hogy az Úr Visnu küldjön folyót az indiai szubkontinensre, mert kiszáradnak a rizsföldek, és nagyon nagy baj lesz. Ez a Ganges születése, ha valaki ismeri a Mahabharatát. És hát azt mondja, Visnu, rendben van, jöhet a Ganges. Csak hogy tombolva jön a Ganges, és óriási árvíz lesz Indiában. Nagyon érdekes a tanulsága, majd megfejtjük. Hát most már nem Visnuhoz imádkoznak, mert mégiscsak túlzás lenne, hogy megint őt zaklasság, mert szólnak Sivának, hogy kéne valamit csinálni, mert itt van a Ganges, meg öntözi is Indiát, csak hogy most meg akkora az árvíz, hogy óriási baj van. És Siva ugye a jogi ilyen hatalmas haja volt, a hajban nagyon sok energiát lehet tárolni. Azért például a védák nem tanácsolják, hogy a nők rövid hajjal éljenek, mert óriási energiatartalék van a hajban. Ugye Krisztusnak is hosszú haja van, meg a jogiknak is sokszor. Tudjátok, hogy Siva a maha jogi. És az óriási hajába csapdába ejtette a Gangest. És ha láttatok festményeket vagy szobrokat, úgy szokták ábrázolni a Gangest, hogy ilyen vékony sugárban, van egy holtsarló Siva fejében, és egy vékony sugárban így jön ki a víz. És megszelídítve kibocsátja. Vagyis arról van szó, hogy feltétlenül kell egy mesteri energia, aki ezt a tombolást, ezt a hihetetlen fölényt, amit a szellemi energia jelent, mert Ganges az nem más, mint a megszemélyesülése a transzcendentális tudásnak. Ha az ember kezdő és egyszerre rázúdul ez az egész, attól csak összezavarodik. Tehát őszintén szóval rosszabbul lesz, mint a semmit se hallott volna. Hát azért is írjuk, hogy Vedanta műhely, és inkább szorongunk itt ennyien, mint hogy elvigyünk egy programot a Népstadionba Vedantáról. Mert még ha eljátszunk a gondolattal, nagyon sok ember nem biztos, hogy jót tennénk vele. Aki ezzel a témával találkozik, annak oka van. Ezért Siva megfogta az egész Gangest, és nagyon azt mondta neki, na, csak akkor úszkálhatsz tovább, ha itt megesküszöl, hogy nagyon szépen, mint egy kis csermely csordogálsz tovább. És a Gangest mondja, hogy olyan jó kislány lesz, amilyen csak lehet. Vagyis arról van szó, hogy lépjél hátra, felfoghatod az abszolútat, imádhatod, tisztelheted, és mégis először biztonságos távolságot kell tartani, még a gondolatától is, aminek elmondom a lényegét, a rutinját. Miben? Először is kezeld nagyon komoly fenntartásokkal a spontán benyomásaid, vagy intuitív élményeidet eleinte. Csak hogy mondják, csigavér. Tehát akármit álmodik, vagy lát az ember, vagy meditál, kezelje nagyon komoly fenntartásokkal. Mert az elme tartománya hihetetlen, gigantikus. Nem is gondolnánk, hogy meddig még mindig csak az elmében vagyunk. A következő, hogy tartsunk távolságot a mindennapi életünk és a belső filozófiánk között. Mert ha nem tartjuk ezeket a biztonságos távolságokat, akkor minden összemosódik, összekeveredik ebben a hatalmas műveltségben. Na jó, ezt úgy hívjuk, hogy tanúállapot. Most mindenképpen ezzel fogunk foglalkozni. Ez egy nehéz téma, meg már itt ülünk egy órája, de ide mindenképpen el akartam jutni, hogy hogy élünk mi. Most nem akarom kihagyni magam a folyamatból. Ha ezt elsajátítod, megváltozik az életed is. Nincs mindenkinek ideje kiköltözni évekre Indiába vagy hasonló. Én ezt tudom, de nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy ez egyáltalán nem lehetetlen, hogy például egy estében ezt a témát megbeszéljük. Bármennyire is nem a személyes tapasztalatod, próbáld végrehajtani azt a tudati bravúrt, hogy mostantól kezdve, de mindig térj vissza ez az állapothoz, kívülről szemléld, amikor munkálkodsz a világban. Kívülről szemléld még a saját álmaidat is,
és kívülről szemléled a saját gondolataidat, nagyon nehéz. Vedd föl feltétlenül úgy hívjuk, hogy ságsíne. A tanú, a megfigyelő állapotát, ez nagyon fontos, mert igazából nem te beszélsz, nem te cselekszel, és nem te vagy abban a világban. Hanem a tested, meg az asztrális elméd végzi a dolgokat, egy olyan színpadon, ami ráadásul ideiglenes, szüntelenül változó, és időnként meg is semmisül. Ha valakinek ez ijesztő, akkor itt el is fog akadni a folyamatban, de ez nem játék, hanem a tudat mélyére ereszkedve az első lépés, hogy az embernek rá kell döbbenni arra, hogy úgy nem lehet fejlődni, hogy állandóan személyemben érintetnek érzem vagy hiszem magam a munkában, a szerelemben, a pénzügyekben, a másik gondjaiban. Le tudtam festeni érthetően ezt? Ez egy rendkívül fontos pszichikai, a jóga vagy a védantizmus ezen alapul, hogy ugye a filozófiából tovább lépünk a pszichológiába, hogy gyakorlati módon mit jelent a lelki nyugalom? Ugye? Azt jelenti, hogy nem sodor magával semmi, ami kívül van, és nem hagyom, hogy magával sodorjon semmi, ami belül van. Hát nem jogos, hogy visszakérdezem, hogy jó, de technikailag ez hogy működik? És technikailag úgy működik, hogy minden erőmmel az első időszakban megtanulom a megfigyelő állapotát fölvenni. Azért működik, mert ha egyszer is sikerül, akkor te egy ijesztő választ kaptál. Ugyanis ki az, aki figyel? Hol volt eddig? Érthető vagyok? Elnézést, hogy kérdezek, csak hogy tudjam, hogy merre fele haladok. Ha egyszer is meg tudod figyelni az érzelmeidet, ha kívülről látod magad munka közben, vagy amikor meghúzod a gyerek fülét, mindegy, hogy miről van szó. Értitek? Egyszer ezt kívülről látja az ember, kérdezzen csak gyorsan vissza, hogy hol volt ez a személyiség idáig, mert ha ez meg tudja figyelni azt, akinek én eddig hittem magam, értitek, akinek a vágyakozásában, szorongásában, fájdalmában, örömében csuklás nélkül elmerültem, anélkül, hogy ezt elemeztem volna, akkor egy hatalmas szintet már is léptem, mert rájöhettem arra, hogy én sokkal közelebb állok a megfigyelő tudatossághoz, nem? Mint a megfigyelthez. Ha ez megvan, akkor még mélyebbre tudunk haladni. Ugye ez követhető. Nem is titkoljuk, hogy ez az állapot az, ami a meditáció felé mutat. Amíg ezt az ember nem érti, sosem fog meditálni. Tehát például mantráznak, vagy mi atyánkot mondanak, vagy hasonlót. Tehát ha nem tanultam meg, hogy alapvetően egy teljesen higgadt kívülállással szemléli a világot, miközben mégis ő mozgat mindent. Van egy, ez nehezen érthető téma, az egyik Upanishad alkalmaz egy aranyos hasonlatot, és azt mondja, a tanú állapot az olyan, mint a kicsapongó asszony állapota. Így írja, ahhoz, hogy a férj soha ne tudja meg, hogy az asszony kicsapongó, a mindennapokban még tökéletesebben hajtja végre a dolgait, még finomabbat főz, ellátja a gyerekeket, stb., hogy az öreget úgy megnyugtassa, hogy annak fő sem merüljön a tudatában, hogy itt valami nem stimmel, és így élünk jogik. Egy ember meg nem szabad, hogy mondja, hogy te nem ugyanaz az ember vagy. Ezt nagyon komolyan mondom. Nem is lehet, hogy megmondja, mert ezt aki nem beavatott, az nem értheti, hogy mi a különbség, hogy te ugyanúgy dolgozol, gyereket nevelsz, autót vezetsz, mindent csinálsz, mint a többi ember. Ezért emlékeztek Mátyás király meg az okos lány. Nem? Megy a csacsi házon, egy lábba leér a földre, de valójában a szamáron ül. Igazából nincs rajta ruha, mert halászhálót tekert magára. És hoz ajándékot, de amikor Mátyás át akarja venni a galambot, mivel nyitva van a karicka, ugye így volt? Valami ilyesmi, és kiszáll belőle a galamb. És akkor a király nevet, hogy ez hihetetlen. Tehát minden kívánságát teljesítette. Tehát dolgozol, gyerekeid születnek, ugyanúgy benne vagy látszólag, mint a többi ember. Igazából nem csak látszólag, mert a gyerekek jönnek valamiből. Tehát ez hihetetlen. A vajas kenyeret megesszük, nem? Utána menni kell újra. Tehát látszik, hogy fogynak az anyagi dolgok. Tehát úgy működik. Filmet is nézhetsz. Elmehetsz az operába. Semmi bajod nem lesz egy Vivaldi koncerttől. Mert igen, de ez egy vallásos embernek óriási konfliktus, hogy mennyire eresztheti bele magát egy dologba. Ha a tévé fog engem, megragadja a tudatom és elnyelek benne, elvesztem. Vagy, értitek, hogy elnyel engem, akkor én elvesztem abban a témában. Ha te bármire megtanulsz úgy tekinteni, hogy sohasem tudja beszippantani a központi tudatosságodat, ezért hívjuk úgy, hogy a megfigyelő állapotában vagy, ez a tudás az, ami a meditáció felé mutat. Ez követhető így. Mert aki ezt megérti, az fog tudni meditálni, hiszen mit fog csinálni? Figyeli a meditáció tárgyát. Az lehet hangzás, ilyenkor hívjuk mantrának. Nem? Lehet egy kép, jantra, vagy lehetnek még fejlettebb dimenziók, amiket ma még fogunk is tárgyalni, mert maradt annyi idő. Meddig lehetek én itt? 9? Hát akkor még van idő. Tehát akkor
Jó, jöjjön a következő kép, és ezen tovább visszük. Úgy hívják ezt a titkot, ezt az ősidőkben már bemutatták, és parancsolj. Hogy ne? Addig iszom egy korty teját. Csak mondja, csak legalább kihasználom. Tehát, hogy olvastam fel édesapámnak is a Gítát egész héten, és csak a verseken mentem, még teljesen más volt a megértése, mint ők a magyarázat együtt olvasom. És ugye eljöttem addig a részé, amikor tárgyalja azt, hogy ugye nem mi vagyunk a cselekvő, csak az anyagi világnak a minőségi mozgatja, tehát az érzékszerveket elégítik ki. És akkor így gondolkodtam, és akkor így nézem, és akkor mondom, oké, ezt értem. Tudom, hogy ez így van, és akkor én csinálom a dolgomat, megfelelően a kötelességemet ellátva. De van egy értelmi megértésem róla, de mikor jelenik meg az érzékelés, hogy én ezt a két személyiséget el tudom különíteni? Na, ne edd meg a kenyerem, mert erről akarok beszélni. Ez csak jelzi, hogy jól haladunk, csak most lebuktattál. Mert ezért szoktam mondani, hogy most ennek a kérdésnek kéne következni. Erre most következett. Szóval, ha még utána sem válaszoltam, akkor visszatérünk rá, de szerintem erről lesz most szó. Csak ez 4 fokozaton keresztül érünk oda, hogy ez belső választ kapjunk erre. És van annyi, azért kérdezem mindig, hogy hány óra, van erre ennyi idő. Jó? Tehát lépésről lépésre megközelítjük, hogy erre választ kapjál. Egyébként harmónia van a Bhagavad Gita és a Vedanta Sutra között, tehát nem ellentmondásos, úgyhogy fel tudjuk oldani. Hát a képen ez egy régi indiai szobor, Nara Narayan Rishit látjuk, ugye Nara azt jelenti, hogy ember, és a Narayana, vagy Nara pedig azt jelenti, hogy ember feletti. Most ebből fogunk kiindulni. Tehát a szemtanú állapot létezik benned, ez most nagyon nehéz téma, aki itt is tovább jön, az valami nagyon szépet fog álmodni. Ezt komolyan mondom. Más szavakkal, a szemtanú állapotot, ha el tudod érni te, akkor rádöbbensz arra, hogy egy abszolút lény ebben a pillanatban is szemtanú állapotban van. Magyar nyelvünkön az Isten vagy a Brahman. Érthető ez? Hát egy gigantikus lény permanensen és folyamatosan erőfeszítés nélkül szemmel tartja az egész teremtést. Inkább megnyilvánulásnak hívjuk, mert teremtések vannak, rengeteg galaxis. Hát ugye most már modern ember is látja, de az, hogy a védák azt mondták, hogy teremtések, amikor nálunk Galileit még meg akarták ölni, azért elgondolkodhatunk rajta, hogy micsoda a különbség. Hogy pontosan tudták, hogy lóka, golóka azt jelenti golyó. Tehát tudta, hogy mindenről tudta, hogy bolygók, hogy galaxisok vannak, tehát félelmetes. Tehát egyszerűen nyilvánvalóan. De visszatérve a témánkhoz, tehát úgy, ahogy az ember el tudja érni ezt az állapotot, hogy a tanú vagy a megfigyelő helyzetében van, innen magadtól rájössz arra, hogy az a lény, aki felé tartunk, most indiferens, hogy személyes vagy személytelen. Majd erre is rátérünk. Ez a lény erőfeszítés nélkül természetéből adódóan ugyanebben az állapotban van. Vagyis a higgadt, mozdulatlan, tökéletes megfigyelő állapotában őt semmi nem tudja elsodorni, ugye? Istent nem tudja befolyásolni semmi. Nincs neki éjszaka vagy nappal, nincs tudatvesztése, soha nem hagy ki, tehát nem olyan, mint egy internetvonal, hogy egyszer csak megszakad vagy valami. Hihetetlen folytonossággal szemléli a saját teremtését, majd rátérünk arra is, hogy hogyan, ezt már a női energián keresztül tudja csak bemutatni. Tehát röviden, ahogy az ember eléri ezt az állapotot, már is megtud valamit az abszolútról is, vagyis abban a pillanatban tudnod kell, hogy valaki a mindenséget folyamatosan szemmel tartja. Csak azért nem lép kapcsolatba velem, mert nem voltam olyan helyzetben, hogy fölvegyem vele a kapcsolatot. Egy kő nincs olyan helyzetben, hogy szóljon hozzám. Tudom, hogy durva a hasonlat. Én egész eddig az állapotig nem voltam abban a helyzetben, hogy meg tudjam szólítani az abszolút tudatot, aki most is figyel. Érthető ez? Meditáció annak való, aki ezt megérti, tehát kihozza a tudatát a külvilági gondokba jogból, tanú állapotban van, éppen ezért már számára teljesen valóságos, hogy a tökéletes tanút, az egész világegyetemet szemmel tartó abszolút intelligenciát feltételezni tudja, tehát nem a ráma margainon meditálunk, meg a harisnyán, meg a szekrényen, vagy a... Igen, mert ilyen vicc is van, hogy a hari benne van a harisnya szóban, az is jó meditáció. Ha az Úr Ráma neve benne van a ráma margarinban, akkor az is jó. Tehát minden jó, azért ennél kicsit komolyabb dologról van szó, hogy ez az egy lényeges dolog. Ez érthető volt idáig, mert akkor elkezdünk egy kicsit mélyebbre hatolni ebben a dimenzióban. Tehát így értjük meg, hogy miért a meditáció fog minket segíteni, és miért nem a folyamatos tanulás. Tehát egy határ után már annyi mindent tanult az ember,
hogy ideje volna valamilyen tapasztalat birtokába kerülni. Jó? Nos, ez a szemtanú tudatosság, amikor megszilárdul, ezt hívjuk úgy, hogy közvetlen megértés, vagy pratyaksa. Ha már a Bhagavad Gita-t mondtad, akkor most a kedvedért. A 9.2 nagyon híres, hogy ez a rádzsavidyam, rádzsagújam. Pavitramidam uttamam, és amiért felolvasom, patraksávagamam, darmiam, szuszukham, kartum, abjagam, vagyis ez a tudás a bölcsesség királya, innen jön a rádzsa jóga szó, ha valaki már hallotta. De hogy miért rádzsa jóga? Királyi titok és a legfelsőbb szentség, mivel megvalósítása közvetlen, vagyis pratyaksa, tapasztalatot, avagama nyújt. Ez a darma tökéletessége nagyon könnyen, örömmel végezhető és örökkévaló. Ezt a darmát hívjuk úgyis, hogy moksa darma, mert a darma 4 pillérből áll, ugye artha darma, káma moksa, valaki ismeri. Anyagi függetlenség, mert aki rabszolga az anyagban, nem szabad, nem rendelkezik saját maga fölül, soha nem lesz szabad gondolkodó, hanem a sárga csektől fog reszketni egy életen át. Tehát az artha azt jelenti, hogy anyagi gyarapodás azért, hogy ne manipulálhassanak bennünket. Redukáljuk a vágyainkat, de legyen a gyereken ruha, a gyereknek tanszere, a hűtőbe étel, a kocsiba benzin, nem is akarom folytatni. Ez az artha része. Ha egyszer fel akarunk szabadulni, nem hagyhatjuk, hogy kiraboljanak bennünk. Se magánemberként, se nemzetként. Egyébként, nem? Maga a klasszikus dharma az azt jelenti, hogy az ember kegyesen az adományozó helyzetébe kerül. Tehát betartja a törvényeket, becsületes, és csillapítja a világ szenvedését. A káma az azt jelenti, hogy nem alkalmas mindenki a szerzetes élete, sőt, 100 emberből 103 nem alkalmas erre. Ezért a káma azt jelenti, hogy érzékkielégítés. Mert ha sosem élveztük a gyönyört, nem tudjuk, mit engedjünk el. Az egy hülyeség, hogy befogunk 20 éves fiatalokat, szerzetessé, meg brahmacsárivá, meg nem tudom mivé, és majd megőrül az elméjük, mert abban a korban ennek van az ideje, és igazából jogosan tapasztalják a szerelmet. Nagyon sokszor vagy irigy, vagy meggondolatlanul celibátusban élő emberek kényszerítik rá a fiatalokra azt, hogy így éljenek. Fordítva. Amikor ezt mindenki megélte, így vagy úgy a küzdelmeink keresztül esik, és már nem olyan nagy szám, akkor jön a moksa, és ezt hívják dharma moksának, vagyis a végső felszabadulás. Na de ebben a versben az volt ám a poém, hogy a pratyaksa az azt jelenti, hogy már nem olvastam a dologról, hanem saját magam éltem át. Tehát tapasztalati bölcsesség az önvalóról, vagyis saját magadról, és ennek 4 pillére van, ami felé haladunk. Jó? Sajnos nem haladhatok olyan gyorsan, ne kérdezz még, hallom. Oda fogok érni, és meg fogsz nyugodni, van egy koncepcióm, ilyenkor egy picit. Nos, összefoglalva, mielőtt belemerülnénk a tudat mélyebb rétegeibe, mert van rá időnk, ezen a királyi úton, ha már így hívtuk, minek nincs helye többé? A vakhitnek, ami teljesen természetes a vallásban. Itt már nem különféle vallások buzgó térítéseiről van szó, amit akarok mondani, hanem arról, hogy olyan erős filozófiával rendelkezel, annyira komoly előkészületeket tettél, hogy pontosan tudod, hogyha folytatod ezt az erőfeszítést, a tapasztalatok birtokába kerülhetsz. Ez sokkal jobban fog érdekelni, mint egy képzeletbeli mennyország. Nem azért, mert ezt a folyamatot mi lebecsüljük, mi csak azt sem mondjuk, hogy nincs. Nem a mai este tárgya, hogy hova helyezi a Vedanta a mennyországot, igazából nem végső megoldás. Az a karma jogának a dimenziója. De röviden rádöbbenünk arra, hogy minden esélyünk megvan arra, hogy a lélek élményhez jussunk, tehát hogy az önvalót megértsük, és ebből kiindulva, hogy a paramátmát, vagy a legfelsőbb lelket, vagy egy szép nyelvünkön mondjuk az Istenről meg tudjunk dolgokat. Debrecenben egy rendkívüli fordulat, pedig őstörténeti előadás volt, és egy hölgy a ajtó felé haladva rám szólt, hogy és az Istent kiteremtette? Nagyon aranyos kérdés, kár, hogy elszaladt. De most azóta is gyúrok, hogyha még egyszer eljön Debrecenbe, akkor ezzel kezdem az estét. Mert ez nagyon jó kérdés, természetesen, pontosan. Ezért hívjuk először abszolútnak vagy brahmannak, és nem kívánjuk meg magunktól sem, meg másoktól sem, de maga az írás sem, hogy elképzeljünk egy Istent. Abban a pillanatban ugye az egy abstrakció lesz. Bármennyire is szép a vallás ígérete, elvág attól, hogy van-e bennem annyi bátorság, hogy velem megtörténhet az észlelés egy magasabb szinten. Ha lezártam egy hittel, tulajdonképpen nem tud áttörni rajta a folyamat. Ezért mondjuk, hogy nagyon-nagyon más a tanú állapotában meditálni, míg az útba még magam plusz egy képzeletbeli ilyen mennyországi idélt festek. Ugye? Tulajdonképpen hiú reményt
csal az emberbe általában véve egy-egy ilyen. Tehát mégis mi az oka annak, hogy ha találkozol egy igazi jógival vagy védantistával, az sosem lesz vallásos ellenes? Mert ez egy hatalmas szint. Mindig támogatni kell az erény vagy a vallás útját, mert enélkül az emberek elharapják egymás torkát. Nincs olyan jógi vagy mester, aki vallás ellenes lenne, vagy Krisztus ellenes, vagy keresztény ellenes, vagy reformáció ellenes, vagy iszlám ellenes, mert ez butaság. Az egy klassz, közbülső, felkészítő szint, mert az ember törekszik az erényre, a szeretetre, a becsületre, az odaadásra, az adomásra. Nincs semmi bajunk vele. Mi csak azt mondjuk, hogy éppen az ebben már gazdagodott, előrehaladott embereknek egy rétege nem kerülhet olyan állapotba, hogy azt mondja a legfelsőbb, most már föltárnám magam előtted. És ha nem, mert azt mondta öreg mesterünk, hogy milyen Isten zártatok elmétek ketrecébe. Értitek? Ha nem merjük kinyitni, hogy megtörténhet velem, hogy a legfelsőbb hírt ad magáról, és mondjuk ki face-to-face észlelem. Ha azt mondom, hogy hiszek benne, de ez velem nem történhet meg, akkor ezzel lezártam az egészet. És mégis valami óriási jelentősége van egy krisztusi útnak az emberek életében, tehát soha nem, eszünkbe nem jut ezt bántani, vagy azt mondani, hogy nem a legkimagaslóbb értékek. Csak annyit teszünk hozzá, hogy a kontemplatív kereszténység találkozik Krisztussal, vagy Krisztus Istenével. Igenis, ősi idők óta. Nem csak tudjátok, a kontemplatíva befelé fordult meditatív kereszténység, Szent Ferenc, Loyalai Szent Ignác, Avijai, ezek találkoztak is a Krisztussal. Míg van a szolgálói vagy vallásos kereszténység, aki reménykedik benne, hogy az élete végén befogadják ebbe a dimenzióba. Nem mi döntjük el, hogy ki hova kerül, nagyon komoly utak ezek, de hatalmas különbség van a kettő között, hogy ki járja a szemlélődés útját, és ki járja még a szolgálat útját. India divatos irányzata is azt mutatja be Európa felé, hogy mindenki járja a szolgálat útját. És alapvetően igaza van, mert az európai ember nem alkalmas másra. De egy idő múlva rádöbbensz arra, hogy mégiscsak vissza kell térni a meditáció vagy a tapasztalás útjára, mert már annyit szolgáltál, hogy már ideje volna valamit tapasztalni is. Úgyhogy, tehát itt tartunk. Azt mondhatnánk, hogy ha idáig eljutottunk a tanú állapotig, nem élhetsz úgy, hogy kirekeszted a szívedből, a vágyadból a tapasztalás reményét, mert az dogmatizmus lenne. Ha benned van a tapasztalás vágya vagy reménye, van egy bizonyítéka, minden nap lelkes leszel. Tehát nem kell keresned, hogy szedjem össze magam, hogy ez engem még érdekel. Hanem alapjáraton, úgy hívják, hogy díra, szanszkrit nyelven, alapjáraton derűs és lelkes az ember. Nem úgy, mint aki éppen megütött a lottó ötös, nem erről van szó, de teljesen stabilan tudja, hogy minden nap valamit tesz a végső cél elérése érdekében. A legfelső pedig, mint egy szerető, és ezért születek ezek a hatalmas, ezoterikus, gyönyörű vallásos versek az Isten szerelemről, hogy a legfelsőbb a szerelmével csábít. Amikor látja, hogy nekünk ez az óhajunk, akkor elkezdik küldeni a nagyon is létező belső csatornákon keresztül a saját kis, mint valami illatot. Nem látjuk még, de az órunkba jut. Érthető ez? Tehát a szépségével, a benső hangon át csábít, elkezdi betölteni az ember szívét. Nagyon is tudod, hogy amit keresel, az van. Tehát ez egy nagyon-nagyon, ezt hívják úgy, hogy elhívás. Ez már nem megállítható. Először nagyon finom síkokon úgy keltegeti az ember, tehát nem rohanja le a dolgokkal. Megtárgyaljuk mindjárt, hogy milyen dimenziókon keresztül. Előtte még egy kis tanulság a következő képen keresztül. Ez nagyon híres verse a Mundaka Upanishadnak. Kétféle emberről van szó valójában, a kétféle tudatosságról. A testelme fáján ül a két jó barát. Az egyik a testet töltött lélek, aki tudatlanságban merülve, vágyakozva csipeget. Látjátok, hogy ez a karma pala, úgy hívják, az anyagi világ fájának gyümölcse. Ennek a következménye, hogyha elfogyasztod, visszaszületsz. Hát az érzéki élet a mi nyelvünkön. Ám a másik nem eszik, csupán tanúként figyel. Erről beszéltünk idáig. Tehát a fejlettebb, a tökéletes. E fáról a magát élvezőnek gondoló mindaddig csak vesztébe zuhan, míg társa az Úr felé nem fordítja arcát, megértve dicsőségét és végtelen hatalmát. Ekkor felszabadulva szányra kelhet újra, mert az Úr, a néma tanú, elűzi minden aggodalmát. Tehát nem kevesebbet akarunk mondani, nyilván kevés idő egy este, hogy az, aki benned van, az is abban az abszolútból, amikor mondtuk, hogy purnát purnám udacsaté. Tehát benned van az abszolút, nem magunkon kívül van az a lény, aki lelkesít bennünket.
Mindig el fogja küldeni. Krisztus is mindig beszélt a benső vigasztalóról. Olyan kevesen értik, hogy most szomorúak vagytok, pedig én elküldöm a Szent Lelket magam helyett. És nem fogja a kereszténység, hogy most is bennünk van. Ez ugyanaz a paramát, amiről a Vedanta beszél. Csak ha nem vesszük fel a tanúállapotát, vagyis nem tudunk elfordulni a kis bogyóktól, az anyagi világ itt tartó kis káprázataitól, ami nem mindig gyönyör, a fájdalom ugyanilyen erővel tart itt bennünket. Akkor nem működik. Tehát, hogyha tovább halad az ember befelé, akkor a személyiségének egy rendkívüli erejű tudati dimenziója kerül felszínre. Mondhatjuk úgy is, hogy legyőz végleg az alantas embert bennünk, az evilági embert. Tehát valami ember feletti kezd kialakulni. Ezt úgy hívják, hogy antahkarana upahita csétanya. Megyek haza most, mindenbe. Ez az antahkarana, ugye, az karana azt jelenti, hogy érzék, az antah meg azt jelenti, hogy benső. Az antahkarana azt jelenti, hogy a legbensőbb tudatosságot bekapcsol. Ezt eddig nagyon ritkán olyan emberek érzik ezt, akik például költők, zeneszerzők, színészek, de csak egy kerámikus vagy. Mindenki, aki nagyon szereti a szépet, azt tudja én, hogy most miről beszélek, amikor úgy hirtelen eláraszt valami rendkívüli rajongás, ami nem empirikus, tehát nem a vajas kenyér, paradicsommal, paprikával, értitek? Hanem nem durva fizikai érzékélmény, hanem inkább, hogy mondják ezt, inkább ilyen eszenciális szépségélmény. Inkább az etikához áll közel. Gyönyörű. És ezt az énünket nem is tapasztaltuk. Aki ismeri jogát, ezt hívjuk, hogy Ánanda Maja Kósa. Ismerős valakinek? Ánanda, üdvösség, gyönyör. Mája még mindig egy pici illúzió, Kósa még mindig burkolat, de valójában ez az a tudati részünk, ami legközelebb van a lelkünkhöz. És van annyi időm, hogy el tudom mondani, hogy most hol vannak ezek a dimenziók bennünk. Minden nap használjuk, csak sajnos nem vagyunk tudatosak róla. Tehát ez az antahkarana, vagy benső érzék, maga a tiszta intuíció. Amiből a versek születnek, amiért egy Mozartnál, ha megnézik a kottákat, nincs javítás. Világhírű, mint zenész, de kevesen tudják. Van a film is feldolgozta, a Salieri volt a nagy rivális, ha valaki látta a Mozart filme. Amadeus volt a címe, nem olyan. Emlékeztek? És van egy rész, ami nekem külön tetszett, hogy belopozik a szobájába az irigy rivális, ez a Salieri, pedig ő is nagymester volt, mert az ember hallgatja a zenét, azt mondja, nem olyan rossz az, és elkezd lapozni, zokogni kezd, és azt mondja, nem javít, nem javít, és lapozott, és ilyen hatalmas kottalapok, nem javít, és így őrültön tekeri a papírt, és nem tudja meg, igen, maestro, te ismert, tehát a zenész van köztünk, úgyhogy már súgsz, hogyha elakadok, tehát tényleg arról van szó, egy javítása nem volt, ugyanez Arany Jánosnál. Extázis. A kézilatai nézed is döbbenet, nem javít. Vörös Marti küzd, harcol, pedig hatalma. De érzed is, nem aranynál, aztán lapozol, és nem javít. Nincs egy helyesírási hiba, nem húzza át. Ez az Ánanda Maja Kósa, hogy az ihletett személyiségünk. Tulajdonképpen annyira közel van az Istenet, hogy ilyen átsuhan rajta, teljesen pontosan, és egyébként használjuk az életünkben, csak nem figyelünk föl rá. Hihetetlen pontos emóciók, vagy tudás valamiről, vagy valakiről. Ami örömmel is jár. Valami különleges harmónia. Tehát nem akarok túl sokat, mert szakmailag is mindjárt közel hozzuk. Tehát azt mondhatjuk, hogy ez az állapot, aki ez a sugalmazó, ezt hívjuk úgy is, hogy purusa a szánkja jogába. Tehát akiben a legfelsőbb énünk, a legfelsőbb személyiségünk. Saját fénnyel rendelkezik. Mindig passzív a külvilág felé, senki nem hathat rá. Tehát a tökéletesen tiszta, mindenkitől független benső intuitív intelligencia. Miért tettem ide az intuitív szót? Azért, mert ő nem a világtól hoz információt külső érzékszerveken keresztül, hanem az előbb azt mondtuk, hogy az önvalóhoz áll legközelebb. Ezért magából a lélekből veszi az információkat. Ha ő nem lenne, akkor nem volna, ami összekösse a durva fizikai testet az önvalóval. Tehát egy tökéletesen tiszta intellektuális személyiségünk van egy finom fizikai síkon. Ez egyébként körülvesz bennünket, mint a hagymahéja ebben a pillanatban is. Ismerjük ezt a fogalmat, hogy asztráltest, itt mindenki így hívja, de mi nem szeretjük. Lingasarida szanszkrit nyelven, a tudatnak a különböző nyalábai, a kósák, a különböző burkolatok. Ezek közül az eszenciális, ő a felelős azért, hogy összetartsa a finom fizikai, durva fizikai testet és a lelket, az önvalót.
És annyi időnk van még, hogy ebbe alászállunk, hogy ez hogy néz ki. Legalábbis remélem. Négy állapota van annak, amivel most foglalkozunk, aztán be is fejezzük, mert túl sok lesz, és ez a legnehezebb része. Most csak felsoroljuk, van az éber állapot, ebben vagyunk most, és ez most már nagyon nehéz. Tehát ha jól csináltam a dolgomat, akkor most már a tartalékokat kell mozgósítani, nekem is, meg nekünk is, hogy egy nehéz témára figyeljünk. Ezért ezt úgy hívjuk, hogy va is van ára, vagyis az éber állapot önvalója. Ebben vagyunk minden pillanatban, de ez is csak akkor működik jól, ha a tanú állapotban vagy. Különben úgy hívják, hogy a közönséges embernek az a drámája, hogy nem tudja megfigyelni éber állapotában a tudatának a működését. Ezért érzések és különböző késztetések rabszolgája. Követhető így? Ha megnézzük az ember alatti létformákat, direkt mondom így, akkor látható, hogy az érzékeik rángatják össze. Megnézzünk egy őzikét, ugye, aki mindig fél. Orra a levegőben az a kis fekete gombóc, mindig mozog, a szája mozog, a kis fülei remeg, annyira édes, a kis inszallagok így remeg, igaz? Pálcik a lábain, és minden pillanatban, na ilyen az ember is ilyen, ezért vagyunk idegesek. Nem is tudjuk, az idegrendszerünk ezt csinálja minden pillanatban. Ugyanígy minden érzékünk állandóan működik, és bennünk van a gyökércsakrának a félelme, a második csakrának a szexuális vágya, a harmadik csakrának a becsvágya, tehát tele van az egész idegrendszerünk ezzel az ellentmondásos vibrálással. Ezt egy mesterhúzással tudod megszüntetni, hogy te a tanúállapotban vagy. Ettől még nem tisztultunk meg, de látjuk, hogy félünk. Nem fura élmény? Azt érzékeled, hogy félsz. Na de, hogyha érzékeled kívülállóként, hogy félsz, akkor valójában nem te félsz. Valaki fél. Ugyanígy, jön egy űrült, felnőttek vagyunk, szexuális impulzus, egyébként a világ legnagyobb filozófusának érzed magad. Értitek? Tudjátok, hogy Nietzsche hogy halt meg? Megőrült egy reménytelen szerelemben. Megírta, hogy imégyen szól Zarathustra, meg Übermensch, meg hasonló. Mindenki megkapta azt a színésznőt. Ezt olvassátok el. És elmegyógyintézetbe végezte. A nagy hős. Tehát ennyit a filozófiáról. Ez a félelmetes. Tehát, hogyha nem érünk el odáig, hogy elismerem, hogy félek, de azt is tudom, hogy nézem, hogy valaki fél, az már egy más állapot. Mert innen kiindulva legyőzhetem. Vegyünk egy nagyon szerint példát, kamasz vagyok, tegyük fel, fiú, és azt mondja az egyik csakrám, ki nem mondjátok, hogy melyik, hogy én meg akarom fogni a kislány kezét. De eljön egy kamaszos szorongás, aki azt mondja, eszedbe ne jusson. Ugye? Megfigyelő állapotba megfogod a kislány kezét. Tehát mindig az a fejlődés, hogy egy felsőbb tudat, illusztrálni próbáltam, egy felsőbb tudat legyőzi a spontán késztetést. Mindegy, hogy miről van szó, pénzről, vágyról, vagy félelemről, rengeteg félelem. Hát csak a félelemnek nem tudom hány típusa van. Most ne is elemezzük, hogy akkor a vágynak, meg a többinek. De ez egy mesterfogás a Védantában, hogy nem harcolok az ellen, hogy én félek például. Vagy valami gyönyört élek át, hanem mindig megvan az a hihetetlen higgadt állapot, hogy tudod, és ezt mondja a Bhagavad Gita, hogy csak az érzékek foglalkoznak az érzékek tárgyaival. Te biztos olvastad ezt. Tehát egy fantasztikus dolog. Ez pszichikailag úgy működik, hogy teljesen tisztában vagy azzal, hogy a tested két dimenziója foglalkozik valamivel. Mindaddig, amíg te ezzel tisztában vagy, az nem szennyezhet be. Honnan tudom, hogy beszennyezett? Hogy ez a tanúállapot megsemmisült. Vagyis elsodort a kéj, elsodort egy nagy evés, elsodort egy nagy alvás, most csak szelidebb dolgokat mondok. Értitek? Tehát ezt hívják úgy, és erről majd fogunk egy napot beszélni annyira komoly, ez az éber állapotnak az önvalója. A legfelsőbb lénynek is van ilyen állapota, és játszik a szanszkrit nyelv, mert azt mondja, hogy Vaishvanara, ez az ember éber állapota. És Vishvanara, az meg azt jelenti kozmikus ember. Vagyis ahogy van egy mikrokozmosz a mi testünk, egy gigantikus világegyetem vagy galaxis, az egy tökéletes lénynek a teremtése. Tehát egy irgalma, nálunk egy hihetetlen, velünk szemben egy elképesztő fölényben lévő lényről van szó, akinek épp úgy van éber állapota. Fogadjátok el, hogy mondatról-mondatra megyünk bele a misztikába, tehát valahogy az emberi nyelvet kell használni, de szerintem majd tudunk ebben haladni, és úgy, ahogy a te személyes vágyad létrehozta ezt a formát, amiben most vagy, és most ébren vagyunk, ehhez hasonlóan ez a tökéletes lény a saját tudatával, ébre állapotával létrehozta a saját testét, csak az egész teremtés.
Fogható ez? Amikor tehát valaki például atomfizikus, tulajdonképpen vallásos ember. Mert elemzi az Isten fizikai testét. Az elemeit, az atomokat, a stb. Tehát abszolút nézőpontból nem egy elveszett ember, hanem az abszolútnak egy aspektusával hihetetlen magas szinten foglalkozik. Mielőtt még kiátkoznánk a kvantumfizikusokat meg. Sőt, ha komoly ember, akkor azt mondja, hogy új, azt mondja, itt volt az előbb anyag, ugye? Most maradt egy kis energia a helyén, most az is eltűnt, de már nem merem kimondani, hogy tudatos az atom. Mert most itt tartanak. Én nem vagyok fizikus, de majd a következő témben az leszek, hogy jobban tudjak prédikálni erről a témát, hogy kicsit értsek hozzá, de valami szenzációs. Tehát nem igaz az, hogy azért, mert valaki elindul egy nagyon távolinak tűnő, ha őszintén kutat, hihetetlen mit fog találni a részecskék világán. Ennyit a darwinizmusról. Hogy pont ők fogják megdönteni a saját téziseiket, addig bontják a dolgokat. Ugye, mert anyag, energia, tudat. Most már az energiában járunk. Ugye, amikor már a fényt boncolgatják, az már az energia. Nos, ez az egyik, ez a szemtanú állapot. Igen ám, de van egy következő kategória, ami magasabb rendű ennél, és ezt hívjuk úgy, hogy taijasa, álomállapot, ami nem, most már komolyan foglalkozik vele a nyugat, de ami nem egy mese, hanem amikor ki tudjuk hozni a tudatunkat a durva fizikai testből, még mindig benne vagyunk az asztrálisba. És az asztráltest olyan fejlett, mint tudat, hogy ahogy mondjuk én egy túróból, lisztből, cukorból és vajból egy csodálatos pitét tudok sütni, ahhoz hasonlóan a tudatunk álmában pusztán a fényből mindenféle gátlás nélkül hihetetlen világokat tud felépíteni, amiről mi azt hiszük, hogy álom. Ezért utálnak a jógik álmodni, mert pontosan tudják, az egy valóságos birodalom. És függetlenül attól, hogy abszurdnak tűnik ahhoz képest, amit mi realitásnak tartunk az ébertudatban, hihetetlen mit teszünk az álomvilágban, és micsoda találkozóink vannak benne. Tulajdonképpen gyorsan meg is örül az ember, ha nem álmodhat, mert ez a kegyes kompenzációs birodalom. Tehát mivel az ember nem bírja elviselni a fizikai lét szenvedéseit, ezért a tudati, tehát testetlen síkon kielégítheti a vágyait, vagy el is szenvedheti a szorongásait, és nem őrül meg. Emiatt nem tudunk meditálni. Ha kiadjuk egy kezdőnek az utasítást, hogy kezdjen meditálni, lehunja a szemét egy gondolat jobbról, egy gondolat balról, és még jó, ha a végén 10 perc múlva nem kezd el horkolni, majd figyeljétek meg. A legjobb, panaszkodnak az emberek, jönnek, hogy annyira rossz alvó, tablettát kell beszedni, stb. Arra gondolok, jaj, de jó, legalább lesz valaki, aki meditál. Elsőnek horkol, mert hogy úgy megnyugtattam. Tudnék, aludni sem tud, mert annyira felidegesíti magát éber állapotában, hogy már az a képesség sem hiányzik, hogy belépjen az ellazult asztrális birodalomba. Úgyhogy ez a... Most elmondok egy félelmetes dolgot. Az istenségnek vagy a Brahmannak is van egy ilyen dimenziója. Ezt hívják úgy, hogy Hiranyagarbha Brahma, ha valaki ezt hallotta. Hiranyagarbha azt jelenti, hogy aranymagzat. A Brahma meg szó szerint azt jelenti, hogy a teremtő atya. Tudnilik, a finom fizikai teremtés itt megy végbe. Még nincsen anyag. Csak fogalmak. Úgy hívják ezt, hogy náma. Hogy a neveket, a fogalmakat teremtik meg. Az anyagi világot meg úgy hívják, hogy rúpa. Tehát akarok egy házat építeni, tegyük fel, van köztünk, van is építészmérnök. Nem először csinál egy tervet. Náma. Ez az asztrálsík. Megépíti a házat, jönnek a munkások, stb. A gépekkel. Ez a rúpa, ez a durva fizikai sík. Érthető így? Tehát ha az ember megérti, mi az, hogy álom, nem csak magát érti meg, hanem ott találja azt a lényt, aki a semmiből a dolgok fogalmi alapját létrehozza. Most csak bevezetjük ezt a festővásztat, aztán majd később pontosítjuk. Hogy ezért van az, hogy a mitológia próbál segíteni. Az ember nem érti, hogy ennek a lénynek, Brahmának születik egy lánya, akit feleségül vesz, akit ráadásul folyamatosan szűzistennőnek hívnak. Teljesen zavaros, ha az ember ezt olvassa. Az ember megvan róla győződve, hogy a fordító valamit nagyon elszúrt. És közben nem, mivel nincs test abban a dimenzióban, hogy lehet ezt kifejezni másként, mint hogy csak a tiszta gondolatok szintjén folyik teremtés. Tehát egy ilyen entitással találkozni, mint az atya, akiről Krisztus beszélt, az teljesen téves, ha azt hiszük, hogy ilyen kigyúrt mózesek jönnek elő meg ilyen. Vagy valami hatalmas görög Zeus, nem, ezek teljesen tisztán szupramentális lények,
Minden, és minden fénynek eszenciális birtokosai, mint intellektus. Ez egy óriási dolog. És akkor még annyi időnk van, hogy van egy harmadik tudati, de ne felejtsd el, hogy ezt te magadban tapasztalt. Vagyis, ja, nem mondtam, álmodban is tudatos vagy, hoppá. Hát ha te álmodsz, akkor ebből semmilyen élmény nem lesz. Hát ahhoz, hogy tovább haladj, az álmaidat is megfigyeled. Hogy álomjógának hívják. Ne ijedjetek meg, nem az lesz a feladat, hogy így éljünk, csak elmondom tényszerűen a... És aztán így haladunk tovább, és megérkezünk egy kulcsfontosságú dimenzióba, ezt hívják úgy, hogy pragyá, tudás vagy ragyogás, ez az álomtalan mélyalvás. Itt tanuljuk meg a meditációt. Tudatos is vagy, meg nem is. Miért? A tudatosságodnak nincsen tárgya, csak tudatosság van. Ezt hívják másként Ananda Moyakósának, amiről ma már volt szó. És itt él a megszemélyesült Isten. Ezt még a tanítványomnak sem szoktam elmondani, igen, megfontolom. Ezt a pontot hívják Isvarának. Az a lény, aki minden teremtők oka vagy forrása, mint személyiség, ugye három dimenzióról beszéltünk, és az egészet meghaladja egy negyedik állapot igazából. Azt hívják Brahmannak, amiből a megszemélyesült lény kilép. Jó nehéz, ugye ez a téma? Tehát az ember saját magán keresztül haladva észlelheti a tudatának megfelelő birodalmakat. Ha állandóan csak az éber világban él, akkor, ennyi, akkor a durva fizikai sík formális tárgyai között jól érzi magát. Tehát nem is tud másról. Az álom kategóriában valamit megsejt az atya és az istennő teremtő tevékenységéből. Ugye? Még fejlettebb szinten van pedig maga a leghatalmasabb istani lény, akit Isvarának, ősúrnak, Osiris Egyiptomban. Régen ezt mindenki ismerte, ezt a filozófiát. Az egész ősi kelet eszerint élt, és az úgynevezett tökéletesség vagy abszolút Brahma-Buddha Prasanna-átma szanszkrit nyelven, az azt jelenti, hogy még azt a forrást is elérheti az embernek neve, egykor embernek nevezett lény, amiből az istenségek vagy avatárok származnak. Avatár szót azt hallotta valaki. Nem kevesebbre szántam rá magam, mint hogy elmondjam nektek ma este, hogy az egész teremtés, beleértve minden síkját, egy tökéletes lénynek a mentális alkotása. Tehát ebben a formában nem is létezik. Ezért van bajban a fizika a fénnyel, az összes törvényszerűséggel. Einstein óta, és ezért bánom, hogy nem fizikát tanultam, mert kigondoltam volna. Azt hittem, hogy a költészet fog majd ebben segíteni, és közben egy fura világ lett, de... Remélem, hogy azért ez valamennyire követhető volt, mert ne féljetek majd, emlékeztek a spirálrúgó hasonlatra, hogy mindig visszatérünk rá, csak nyugalom, és mindig egy szinttel feljebb megyünk. Egyáltalán nem az a feladat, hogy minden vonatkozását azonnal megértsük ezeknek a dolgoknak. Én csupán így, mivel megiklet ez a kis műhelyi munka, rászánom magam, hogy olyan dolgokat is kimondunk, amit régen csak egymás között valahol Indiában vagy az öreg tanítommal. De mégis a lényeg, hogy te magad vagy a teremtés, vagy a világ. Nincs olyan fázis, amit saját magadban nem élhetnél meg, vagy nem élhetnél át. Ugye? Ehhez képest a vallással az a probléma, ugorjunk légy szíves a kettőt. Igen, és még egyet. Tehát erről beszéltem itt az előbb. Tehát a vallással az a probléma, hogy eltakarja az utat annak a lehetőségét, hogy konkrétan vagy pontokba szedve mit jelent a megvilágosodás. Azért van az, hogy ennyire kevés ember éri el, mert beszélni is nagyon nehéz róla, vagy elolvashatjuk ezeket az állapotokat. Foglaljuk össze, a közönséges ember az éber tudatsíkon érzi jól magát. Egy kicsit fejlettebb szintű ember a mágikus lényé válik, rájön arra, hogy nem csak álmában tud teremteni, hogy mondta Krisztus, kérjetek és adatik néktek. Amikor ez a korszak kezdődik, hogy magad sem érted, hogy kezdenek valóra válni a szavaid, vagy a gondolataid, az jelzi, hogy kezd megnyilvánulni egy ilyen dimenzió, és így tovább. Aki ismeri ezt a kifejezést, úgy hívják, hogy nirvikalpa szamádi, ennek a végső állapotát, amikor megtalálod mindennek a forrását, először saját magadban, aztán pedig az egyetemesben. Pihenésképpen ugorjunk előre a következő képig. Maradt még egy pár percem. Nos, ez most könnyebb lesz, de összefoglaljuk a témát. Két csodálatos dologról próbálunk beszélni, ugye havonta egyszer, vagy pár hetente. Tehát ezt nézzétek el nekem, hogy valahogy haladni is szeretnék. Amikor az érthető világban vagyunk, és ebben akarjuk jól érezni magunkat, ezt hívják úgy, hogy szaguna brahman, vagyis minőségekkel, anyagi jellemzőkkel, formákkal leírható brahman. Ez maga az anyagi teremtés.
Ennek a legfelsőbb szintje, amikor különböző vallással, áldozati ceremóniákkal az ember fölveszi a kapcsolatot a teremtéssel. Ha megnézzük az egyszerűbb népeket, tehát mondjuk egy kicsit vallástörténészként, és elemezzük a korabeli mágiát, látható, hogy különböző ceremóniákon keresztül arra törekedtek, hogy kapcsolatba lépjenek a megnyilvánult világgal, cserébe az oltalmazta őket, és így tovább. Csak hogy mi egy egészen különleges dologba vágtunk bele itt az elmúlt évben, ez pedig azért ábrázolom egy meditáló szaduval, ez pedig a nirguna brahman megismerése, akinek nincsenek anyagi tulajdonságai. Nyelvvel nem leírható, valahogy mégis beszélnünk kell róla. Teljesen tudati természetű lény, minden, a teremtés minden fázisában megjelenik és áthatja azt. Jöjjön a következő kép. Most azt kéne kérdezni, hogy hol található ez a brahman. Jó? Tegyük fel, hogy ezt kérdezted. És a Csándógya Upanisád azt mondja, szeretném alátámasztani, a következőt szeretném kérni. Az, hogy az elménk ezt nem érti egy szóra, az még a matematikával is előfordul, nem vagy a filozófiával. Az, aki pedig valójában vagyunk, az ezt tanítani tudna ebben a pillanatban is. Bennetek és bennem, ugyanúgy. Higgyétek el. A következő vers ezt bizonyítani fogja. Ez az átman, akiről itt szó van, az önvaló bizony az ember szívében lakozik. Pontosan ez a szófejtése is, hridayam annyi, mint a szívben van ez. A szívben van ez, ezért nevezik szívnek, hridayam. Aki tudja ezt az átmanról, az nap mint nap a mennyei világba száll. Tehát kétféleképpen működik egy szadu. Amikor meditál, akkor belép a transzcendens, az örök tudatosság birodalmába, amikor meg kilép, akkor meg úgy viselkedik, mint mi. Követhető így? Tehát, hogyha kijön a meditációból, akkor az érzékeink keresztül pont azt érzékeli ebben a világban, mint mi, csak nem kötődik hozzá, mert akkor is tanuló állapotban van. Amikor pedig belép ebbe az állapotba, akkor egyé válik a transzcendenssel. Nagyon fontos dolog ez. Jön a következő kép. A lélek vagy átman a híd, amely minden világban összetartja a sokféleséget. Sem az éjjel, sem a nappal nem képes átkelni rajta. Sem az öregség, sem a halál, sem a szenvedés, a jámbor vagy rossz tettek, minden bűn visszahullik róla, mert teljességgel bűntelen a brahman világa. Bizony ezokból, ha egy világtalan ember átkel a hídon, látó lesz megint. A csonka sértetlen lesz, a beteg felépül, és ha ilyen elszántsággal éjszaka átkel a hídon, az nappallá változik, mert az örök ragyogás a brahman világa. Nos, akkor egy utolsó versehez. Ezért, aki a brahmant lemondott tanítványként keresi, az eléri brahmalókát, és szabadon él és mozog minden világban vágyai szerint. Jöjjön a következő kép. Tehát a rendkívül dologról van szó. Ezt nem merem tovább folytatni, mert annyival olyan bonyolult téma. Tulajdonképpen arról kéne beszélni, hogy hogyan gondolkodik az Isten. És azért klassz téma, mert ez volt Einstein utolsó kérdése. És létezik rá a válasz. Legalábbis valamilyen szinten. Ez csak addig hihetetlen, míg rá nem döbbenünk, hogy bennünk van ő. Tehát minden rajtam nyugszik, mint gyöngysor a fonálom, mondja a Bhagavad Gita is. Addig, amíg az ember a testhez kötő tudatában van, ezt nem érzékeli. Amíg az elméjében van, már majdnem érzékeli. És amikor még tovább jut, akkor rájön arra tökéletesen, hogy abszolút egységben van ezzel a legfelsőbbel. Tehát befejezve azt a témát, amit két hónapra indítottunk, mindezt figyelembe véve, a Vedanta szövegek egységes felfogását, a brahmant kell a teremtés okának tekinteni. Ugye az volt a kiinduló kérdés két hónappal ezelőtt, hogy mi az igazság, amit látunk, tehát a tulajdonságokkal rendelkező anyagi teremtés vagy brahman, vagy az, ami mögötte van. Illetve segít-e bennünket a megnyilvánult világ abba, hogy tapasztalatokat gyűjtsünk a mögötte levőről. Remélem, hogy jól elfáradt mindenki, mert egy más tervem is volt, azt kell megérteni innentől, hogy nem az elménk, nem az intelligenciánk világosodik meg. Nem az hozza el a megszabadulást az anyagi világtól, hogy megértettük a brahmant, hanem hogy elérjük a brahmant. Nem tudom, hogy érthetően mondom-e. Ezért természetes, hogy egy ponton túl egyébként is ki kell merülnie az anyagi eszközöknek. Mert a meditáció az nem gondolkodást jelent, hanem az elme meghaladását. Pont, hogy kijövünk a relatív tudatból. Tehát most annyira volt idő, hogy egy kicsit tárgyaltuk, hogy milyen tudatosságaink vannak. Megköszönöm jellemző módon végtelen türelmeteket,
És remélem, hogy voltak követhető részek is a mai estében, és ígérem nektek, hogy úgy térünk vissza erre a témára, hogy egyszer csak természetessé válik. Köszönöm szépen!